kormány mögött, vagy kint az utcán. Klassz FM-en. Jó reggelt kívánunk mindenkinek, 6 óra múlt 13 perce. Hello, Feri, hello, Jani, hello, Anna, Gyűl, Laci, mindenkinek. Jó reggelt kívánunk, itt ugye, vagyunk. Ugye. Esik, nem esik. Nem, gyerekek, nem. Olyannyira nem, hogy még ráadásul melegebb is van egy kicsit, úgyhogy egészen biztató, száraz utak. Na most csak mondom nektek, hogy tegnap belevágtam a Budapest újkígyós viszonylatba. Ó, te szerencsés ember. Igen, egyébként nagyon szeretek arra járni, meg anyámat vittem haza, drága Mariskámat. Figyelj, elindulsz, és úgy örültem, 10-kor idejöttek, átszálltam az autóba, Béka meghozta anyámat, mondom, mama, mehetünk. Azt mondja, igen, már nagyon szerették otthon lenni, mondom, akkor készüljön, mert egy 3 óra zörgés lesz. Annyira imádok itt lenni veletek, szerint... már kedvesek vagytok, fennék már haza. Ez egyébként egy másik duba várjával, most az van, hogy ő kitalált, hogy budapesti nő akar lenni, így 73 évesen, mondtam, hogy mama, én nagyon szívesen, tehát oldjuk meg a dolgot, de hogy egy hétnél többet nem bírsz Pesten. Az úgy nehéz, nehéz, igen. És ha mondjuk ott felszámolunk mindent, akkor nincs visszaút. Na mind, nem ez a lényeg, elindulunk Kecskemét előtt. Mi történik szerintetek? Elkezdesné az eső. Szakad úgy kígyósig, mint az állat, pedig még kérdeztem is, hogy gyerekek, mi a helyzet a keleti, igen, és mondták, hogy no eső. Letettem a Mariskámat, megnéztük a házat, minden rendben, visszaülök az autóba, mi történik, szakad az eső, de akkor, amikor kiszálltam úgy kígyósan a kocsiból, és egy nettó 20 percet eltöltöttem a családi házunkban, és visszaszálltam, egy gram nem esett. Visszaszállok a kocsiba, azonnal elkezd esni az eső, meddig esik? Kecskemét. Köszönöm neked, uram. Egyet. Köszönöm. Tehát, hogy miért szivat engem az Isten? Hát vagy igen. Nem tudom. És ráadásul édesanyád jelezte, hogy inkább mégis pesti nő szeretne lenni. Az milyen? Hazajönnék Kecskemétnél Pestre. A legnagyobb duma lett volna, ha... Ja, a legnagyobb duma. Csak azért jöttünk, hogy megnézem, hogy elzártam-e a gázt. Na, minden rendben mehetünk. Szerinted mekkora lett volna a fejem? Jó van maga. Gyerekek, bele kell ebbe törődni, hogy nem tudják az időjósok, hogy milyen idő lesz. Szerintem ez már tök jó lenne, ha egyszer a Németh Lajos, a Gál Noémi, a Pataki Zita kimondaná, hogy a helyzet az, és ezt minden kollégám nevén mondom, így van, fingunk nincs, hogy milyen idő lesz. Tippelgetünk, mondunk valamit, sejtetünk, éreztetünk, de pontosan nem tudjuk megmondani. Én úgy szeretném azt a meteorológus, aki egyszer ezzel előállna, és elmondaná, hogy ez a nagy büdös helyzet. Ennyi, és a Gálnaimi még tudni? Annyit is hozzátenne, hogy igen, ez van, ide lőjetek. Igen, igen. És a Gálnaimi gombolna még egyet magám, és elmondaná, hogy gyerekek, eljátsszuk ezt az egész meteorológusi hivatást, megy a műsor, csináljuk a cirkuszt, minden este kapcsolnak minket a híradóból. Gyerekek, nekünk is élni kell valamiből. Egy napra előre nagyjából meg tudjuk mondani, de lövésünk nincs. Mert az elmúlt 10 évben nem volt. Egyszerűen nem. Egyszer néha beletrafálnak, basszus, nem volt. Szóval ez egy olyan szakma, ami persze nagyon komoly számításokat igényel, meg műholdkép, meg ciklonszámítás. Azt mégse. És nem, basszus nem. Tehát, hogy nem mondtak tegnap szakadó esőt, azt mondták, hogy most már száraz lesz, te is utána néztél, igen, még itt olvasgattad az időjárást, örültél itt megszállások között, hogy de jó, száraz idő, nem fog esni, 8 fog, mi volt? 4 fog szakadó eső. Így van, csak egy 3 kilométert mentem az esőbe, a maradék 2-t a száraz úton, úgyhogy annak örültem. Igen, ennyi. Szegények, egyébként sajnálom, mert ez egy szakma, tehát megtanulod, és nem bennük van a hiba, meg nem a meteorológusi szakmában, ez annyit változik a jósláshoz képest is közben az idő ott fönt, hogy nem jön be az, amit ők mondanak. De nem ők nem értenek hozzá, mert ők valójában a meteorológusok, egyszerűen ennyit változik az időjárás. Köszlac. Na de reggel, amikor még ránézel a számítógépedre, már akkor se látod, hogy hello gyerekek, mégiscsak eső lesz. Hát akkor már lehet, ha én nagyon közel jósolsz. Csak igen. Aha. Szóval nehéz megmondani. Nehéz kenyér. Mondjuk visszatérve anyukádra, azt tetszett volna még a legjobban, hogyha azt mondta volna, hogy jó van, a Katikától jött lap. Mert ezt szokott egyébként, ezt szeretik. Megszámolják, megjött, nem jött meg, miért nem jött meg? Én is küldtem. Jó, akkor megszakítunk minden kapcsolatot. Akkor jövőre nem küldök. 1, 2, 3, 4, 8. Egy még hiányzik. Ezik meg. Megmondtam, azt megvárjuk, aztán mehetünk. Megmondtam a postásnak, ne lomja be a szórólapokat, melyenak kutyapáját. Nem? Ilyen? Itt valami kapart hátul a kertben. Igen. Itt valami kapart. A rohadék kapart. Szomszéd kutya megint átjött. Vagy az, vagy pedig az. 5000-ért csináltatta meg a kerítést. Pedig nem kevés patkány érgettettem. Anyám nem így beszél. Nem? De van ez a típus. Van, és nem csámcsok így közbütött. A mindent eszik, de nem eszik valójában semmit. Mindig eszik. Tehát, hogy mindig, amikor beszélsz, akkor azt érzed, hogy valamit fogyasz, de nem. Nem csak várja a következő étkezést.
Gyerekek, mit hallok én? Melyik, hogy, melyik szegmensből? Dárdai marad a szövetségi kapitány? Na, meséltek nekem erről, mert így ma reggel átfutottam a híreket így... Na, kérlek szépen. Zuhanyzás közben, és... Tehát van olyan telefonod, meg számítógéped, ami jó a tus alatt? Nem. Apám, ezt tud élni? Nem, úgy jön meg, hogy magába a tükörbe, tehát a zuhany, az egy üveg. Aha. És a zuhany üvegbe van beleszerelve egy felület, ahol te folyóvíz mellett tudsz úgy internetezni, hogy lefolyik rajta a víz, és te látod az internetet, és nyomod. Aha, olyan, mint a Matrix? Aha. Nem, magára az üvegre magára az üvegen van kint, olyan, mint egy monitor, és hogy zuhanyzol, az üvegen te tudod nyomkodni, vízálló, és én kristályokból internetet tudsz oda varázsolni. Hogyan gyűlöltessük meg magunkat a hallgatóinkkal? Benne nyaljátok már, persze. A Totári korban láttam ilyet a hűtőszekrényen. Nyilván a zuhany kimutatja az internetet. Nincsen semmi, nem, egyébként nem fürödtem. Reggel fölülök, és az ágyon ott gyorsan. Én este zuhanyzom. Aha. Reggel már csak egy ilyen kis cica mosdás van. Cica mosdás van. Na, akkor úgy, mondom, de tiszta vagyok. Nyalogatod magad. Aha. Hát vagy a ki jár. Wow. Igen, ki jár éppen arra. Igen. Na, szóval mi van a Dárdaival? 2015. november 30-áig marad, illetve marad a Hertánál, tehát ottan nyomja az ő munkáját, de amikor válogatott mérkőzés van, akkor eljöhet. Tehát, hogy elengedik, nyilván nem csak a meccsre, hanem ugye a felkészülési időszakra is, és nagyon érdekes volt pont tegnap, hogy jöttem hazafelé a Kossuthon, már nyilatkozott, és azt mondta, hogy a döntést az igazából akkor hozta meg, amikor a kisebbik fia, azt hiszem, hogy két fia van neki, a kisebbik fia azt mondta, hogy ugye hazament Dárdai kolléga, és elmondta a családnak, hogy gyerekek, az van, hogy igény lenne rám Magyarországon, de mi gyakorlatilag itt élünk, ti itt jártok iskolába, mi legyen. És az egész család azt mondta, hogy hagyd a francba, nem éri meg, nem lesz jó, és a kisgyerek azt mondta, hogy apa, most aludjunk, és holnap reggel majd megbeszéljük. Nem tudom, azért 8 éves, volt. 8 éves a fiú, mert akkor, nekem van egy ötletem, de holnap szakmai reggel. Döntés jó. Igen, szakmai döntés, és reggel azt mondta a fiú, hogy figyelj, apa, ezeknek a fiúknak rád szüksége van, és ők csak úgy tudnak nyerni, ha te ott vagy. És ez beszél a kicsi már. Igen, hát figyelj. Hát lát, Németország, ugye. Hát 8 évesen azért ezt már elmondja egy gyerek. Ja. Úgyhogy ilyen választ. Emiatt döntött úgy, hogy vállalja, aha, és akkor 2015. november 30-ig a válogatottal van. Most látom, hogy nyilatkozik gyerekek, aha, a Dárdai méghozzá az MLS TV-nek, és ezt játssza be az M1. Van ilyen? MLS TV. Dárdaival nehezebb interjút csinálni, mint Barack Obamával, komolyan mondom, de teszünk egy újabb kísérletet, pedig sosem bántottuk, sőt, nagyon szeretjük, uh-huh, meg nagyon drukkoltunk a magyar válogatottnak, mióta ő van, de hát majd Gyulit most újra ráúszítjuk az MLS-re, hogy hát ha. Nem lesz könnyű dolga, az biztos, mert... Nagyon kedves levelet ír nekünk mindig az MLS, meg köszönik, meg most a meccs alatt nem, meg majd utána, de most egyelőre nincs semmi komoly, úgyhogy megpróbáljuk. De ha majd november 30-án lejár a szerződés 2015-ben, mindenki nyilatkozik. Akkor rendelkezésünk nekünk. Hát reméljük tényleg, hogy nyilatkozik. Megpróbáljuk Dárdait szóra bírni, hogy nyilatkozik. Ez nagy komoly sztori lesz ez egyébként, nagy falat ez neki. Az MLS TV az hol ad? Hát, aha, biztos van egy saját frekvenciát. Saját biztos valami internetes, köszön, formában. Aha. A sajtótájékoztatót néztem tegnap, meg felvételről. Hát vannak dolgok, amik nem változnak, MLS sajtótájékoztató, tudod, Magyarország. Volt Pogácsa, vagy igen, mi? Hát az elején ugye elmondta egy fiatalember, hogy mindenki kapcsolja már ki, legyen kedves a telefonját, mert hogy azért mégiscsak egy sajtótájékoztató, adjuk meg a módját. Azért csak... Ez volt az MLS sajtótájékoztatón, igen? Igen, természetesen már az ötödik percben becsörgött valakinek a telefonja. Ráadásul nem is beállított csengőhang volt, hanem az egyik szolgáltatónak a hangja, tehát nagyon igényes volt. Utána még valaki jönnek a kérdések, jó napot kívánok, XY vagyok innen is, innyi. Ője már le! Ne! Tényleg? De hogy 2010, és még mindig itt tartunk. Jó, és tegeződő, és én ezt is utálom egyébként, amikor kiderül, hogy valaki valakivel jó. És ég? Béla? És Béla volt? És Béla felszólalt. És ráadásul Béla volt? Nem, azt hiszem, hogy Sanyi volt egyébként. Hát így kicsit Sanyi, érted? És akkor így tudod, ilyen, az egész ilyen olyan picit ilyen házi, nem, tudod, mint amikor haverokkal éppen szünet van, és akkor meg ebédszünet vagy valami, és akkor ez a barátságos, tudod, szólsz, hogy ne telefonáljanak közbe, ne fogadjanak hívások, mégiscsak adjuk meg a módját, komoly dologról van szó, ráadásul egy ilyen rendkívüli sajtótájékoztató volt, egy ilyen rövidített, persze becsörög a telefon, feláll valaki, kérdez, úgy kérdez, hogy feláll, na hát mi, és mit nem látnak és majd tőle, vagy mi? Tudod, és így hallod át. Az egész ilyen izé volt, egy picit ilyen parodisztikus hangvétel volt, tehát hogy pont olyasmi feeling volt, mint amikor annak idején jött. Mint a foci. Igen, mint amikor a Ken parodizálta, ugye a Szőke Sziklát. Tehát, hogy kicsit visszajött ez az íz.
Hát igen, viszont Árdait kedveljük. Jó, tehát ő nagyon szimpatikus, jó fej, jól öltözik, jól kommunikál, jól nyilatkozik, szimpatikus, és úgyhogy nagyon jó tesz. Szurkolunk neki. A magyar válogatottnak, igen, meglátjuk, hát nem tudom, hol tartunk gyerekek, azt mondja meg nekem. Hát valahol. Esélyünk van arra, mire? Hogy ugye a franciaországi EB-re igen? kijussunk 2016-ban. Most a következő lépcsőfok az majd márciusban a görögök ellen. Március 29, magyar-görög. Ez most új, tehát ez nem bocselejtező, tiszta lappal indulunk, csoportmeccsek vannak, és EB. Tehát ez az, amit igen. tudunk. Aha, na, az egyelőre jó. Nem? Nagyon. Tehát van még szanszunk. Még van szanszunk kijutni az EB-re. Na. Ez egyébként jó. Jaj, most hallottam az olimpiáról, gyerekek, és megint úgy érzem, hogy kicsit lenyúlták az ötletemet. És na. Erről akartam egy három mondatot beszélni. Kék brazilok? Nem, mert hogy vége ezeknek a giga olimpiáknak. Igen. És emlékeztek, hogy kb. Egy évvel ezelőtt beszéltünk arról, hogy tudnánk olimpiát rendezni, és igen, elmondtam. Mobil olimpia. Hogy olyan mobil olimpiákat kellene csinálni, ami nem terheli meg milliárdosan egy-egy város költségvetését, hanem arról szól, hogy kisebb városok is bevállalhatják úgy, hogy különböző vagy megosztják egymás között, vagy pedig mobil olimpiát rendeznek, tehát összerakható, felépíthető elemekből megcsinálják, és hagyjuk ezeket az emberek futnak a kínai nagyfalon megnyitó, meg 6 milliárd, meg ejtőernyővel megérkezik Erzsébet királynő, meg nem tudom, hanem sokkal szerényebb, hétköznapi emberi olimpiákat kellene rendezni. És erről beszéltünk egy éve, emlékeztem? Igen. És az a mobil olimpia ötlete volt, hogy mit tudom én, itt felhúznának egy-két dolgot, ucodát, medet, stb. És vinnéd tovább. És vinnéd tovább, lebontanád, tovább vinnéd. Mit olvasok a napokban? A NOB kitalálta, hogy vége ezeknek a gigaolimpiáknak, és azt akarják csinálni, hogy országok között, mondjuk van Magyarország, Szlovákia, Ausztria, hárman megrendezik az olimpiát, egy olimpiát rendeznek, de van, ahol úszhatnak, van, ahol futhatnak, több kicsi helyen lenne az olimpia, aha. több kicsi olimpiai faluval, és tulajdonképpen országok közösen rendezhetnék az olimpiát, így szóba jönnek olyan szegényebb országok is, mint például Magyarország, akinek nem lenne pénze mondjuk, mint tudom én, 1000 milliárdból megcsinálni olimpiát, mert az nonsens. Na jó, plusz de infrastruktúra. Akkor ő nem mondta azt, hogy kisebb méretű. De, hogy vége ezeknek a nagyon nagy aha. megnyitó gigaolimpia, uh-huh. hatalmas aha. nagy milliárdos megnyitó, meg csillivilli dolgok, és egyszerűen sokkal szerényebb. És három ország dobja több össze. Több ország például. Dobja össze, vándorolhatnak egymás között a megrendezett jó. sportágak, és kisebb, szerényebb olimpiát kéne rendezni. Így többet tudnak majd lenyúlni. De hogy Isten, nem, bocsánat, természetesen. És így jött szóba. A olimpiát, te így meggyalázod. De és így jöttünk szóba, hogy rendezhetnénk egy úszást, de rendezhetnénk egy, mit tudom én, baseballt, ha addig megépül, mit tudom én, a népstadion. Sokan lennének kint. Nem, hajrá. Most nem, de hogy mit tudom, miért fölveszik az olimpiából és a baseballt, meg a karatét, azért, meg nem tudom. Az egy olimpiai baseballra kimennél, ha itt aha, lenne a népstadionban. Hát azért csak megnézni. Én azt se tudom, hogy mi az a baseball, aha. nyilvánvalólag. Nem mert tudom. Hogy már olimpiai sport? De nem, fölveszik. De bemutató sport. Érted, ha fölvennénk, és itt a népstadionban lenne egy olimpiai baseball meccs, azért arra csak kinézni. Hát azért, igen. Ugye? De ha már lehet, akkor inkább azért tudsz. Nyilván, persze. Mindegy, és úgy irigykedtem, hogy de nem volt semmi, hogy copyright, nem, Balázs semmi, sebe... semmi ilyen nem tény. Volt. Egy éve beszéltünk erről itt a rádió, hogy mi a francnak csinál, hogy Peking 1000 milliárdból, tök giga a megnyitó, de hatalmas pénzkidobás, mi nem lehet kisebb, szerényebb, mobilabb olimpiákat csinálni? Ez lesz, ilyen irányba megyünk már 2020. Nem, basszus, nem mondott semmit. Hogy, semmit. Hogy thank you for... Sebestény Balázs? Vagy semmit? Semmit? Vagy még csak így körbe se írtak, hogy egy magyarországi rádiós arra személyiség ötletéből vagy. Indít. Semmi még ez sem. Van a felvétel archívba, hogyha azóta nem tett be kétszer a Winchesterünk. Hát nem, perelünk. Az engedd el. Hallod? Perelünk. Hát ha megvan a felvétel. Csoki, menjünk pereli. nem szórakozunk. Lenyúlták az ötletet. Lenyúlták az ötletet. Ez erről szól. Hallgatták. Átfordították, lefordították. Igen, és azt gondolják, hogy ugye ők a nagyobb szervezet, mert ők azért mégiscsak egy világszervezet. Bizonyítsam én, hogy én erről már beszéltem. Igen. Hallod? Na mindegy, odaadom nekik ezt is, mint a átvevő pontokat, meg hallod, minden. Hallod, ha most hallasz minket. Hallod? Ebből nem jössz ki, jó csávó. Érted? erre nagyon ráfaragsz, mert most nagyon nagy bajt hoztál magadra. Igen. Csak hallod, mondom. Kiítottad a pofonos ládát. Bizonyám. Most helybe jöttél a kukié. Igen. Most letérdeltetünk. Hallod, öcsém? Átfordítjuk angolra a hanganyagot, és kiküldjük a NOB-nak. Hallod, a három csíkos céget is elkapta a magyar srác, érted? Ott bizonyan. Is azért, érted? Lassú vízpartot most, öcsém. Ez egyébként tök jó, hogy három ország összeáll. Te csak két vagy három, igen. Hogy? Most fenyegetőzünk, most te ne puhulj el. Ja. Most nem, most te is üzenj nekik valamit. Hallod, öcsém? Na, most üzenj. Sokba fog kerülni, srácok. Jó? Keményen? Na? Beleállunk. Ízzadtok, mi mertek vissza, meg is zuhany, Zani. Ugye?
Szamarancs. Ja, már nem ő az. Mindegy. Szamarancs. Mindenki. Hallod? Ja, igen. Hallod? Hallod. Te is. Hallod, Antonio. Igen, hallod, te is Hugo vagy, hogy hívnak. Na mindegy, mondjál, mit akartál mondani? Hogy ez nagyon jó, mert akkor ugye a megnyitót is hárman dobják össze, és akkor lehet olyanokat csinálni, hogy például a Hortobágyi hetes fogatot nyilván mi beemelnénk a megnyitóba, de bőrgatyás német vagy osztrák kollégák állnának a lovon, tudod, és... Igen, egy közös dolog lenne. Igen. Csomó mindent össze lehet rakni, három országból egész szép megnyitót tudnánk csinálni, és akkor nálunk van az úszás, osztrákoknál, nem tudom mi. Tök gyerekek, jó. Nem néztem kézilabdát, mi volt? Megnyertük, beúsztuk. Hát az utolsó 10 perc az... Mondtam, hogy ha én nézem, akkor nem tudunk nyerni. Jól is tetted, köszönjük a magyar kézilabda sport. Szóljátok, hogy mikor van, és nem nézem. Jó, nem. Megnyertük, kiket vertünk meg. A lengyeleket, hát nagyon szépen vezettünk végig. Az utolsó 10 percben a góldobási készségünk az picit a nullára csökkent. A lengyelek ezzel szemben nagyon jók voltak, de akkor már annyira vezettünk, azt hiszem 8-al, hogy így hagytuk is őket egy picit, de a lényeg az, hogy 5 góllal megnyert. A tegnapi így a lengyel, magyar két jó barát így együtt issza meg a borát, de most nem, jó? És de lehet, hogy utána megittál. Ja, hát, most van egy döntetlenünk, meg van egy nyertmeccsünk, tehát egész jól állunk a csoportban, jól. Akkor, nem? Jól. Jó, továbbra sem nézem, és akkor mindig nyernek. Király. Sokat adsz ezzel a sporttal. Szóltok, hogy mikor van. Jó, mindenképpen. Oda kapcsolok, ott ragadok. Aha. Akkor viszont kikapnak. Ne! Tudod, amikor lát távirányított kezedbe veszel, és már rányomsz a 9-esre, akkor abban a pillanat valamelyik családtagnak. Ne! Gyerekek, az elmúlt 5 évben bármikor kézilabdára kapcsoltam, ők kikaptak. Tehát, hogy ezt a statisztikát most akkor megtörjük azzal, hogy ha kézilabda van, akkor nem kapcsolok, igen. Nem is vetődöm a távirányítóra. Hogy állunk játékkal? Jól! Nagyon jól fogalmazott. Egy-egy. Na hát az se rossz, az se rossz. Az egyébként egészen jó. Jó lenne nyerni, mert elvesztethetünk van a hátunk mögött múlt héten, úgyhogy jó lenne valamit csinálni. Teljesen. De nem olyan rossz ez. Szerda. Értem, még bármi lehet belőle. Még bármi lehet, igen. Jól van. Na, elindítjuk akkor a ma reggelt, ha valakinek van kedve, jelentkezzen SMS-ben játékra. Jó, egészen nyugodtan, hosszú hírek jön, úgyhogy van idő, fogalmazza meg szépen a kis SMS-ét, küldje el nekünk, mi meghallgatjuk Ákos híreit, aztán jövünk a hírek után. 6 óra volt 49 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Kicsit mindenki náthás, vagy csak én? Vagy ugye, hogy látom, Jani is kicsit fújja. Kicsit fújja a orrom. Mi mindig megyünk veletől, ha te náthás vagy is. Kicsit mindenki úgy kezd náthásodni, nem? Nem. Ilyen tél. Tél van. Karácsony. Nem magyarázz belém a betegséget. Öcsös vagy. Nem vagy? Nem beteg, nem, attól még messze vagyunk. Csak olyan kis, ez a nátha, nem? Ez olyan úgy jön. Óvatlanul, gyanútlanul, ugye egyszer csak ott van. Kis megfázás, kis rohadék, érzi a szervezet már, hogy pihenni akarsz. Tehát igen? Fogsz. Uh-huh. Karácsonykor is. Sokat. Persze. Én aztán akkor a pihenések lesznek, gyerekek, úgy elképzeltem a karácsonyomat, hogy lefekszem 9-kor, fölkelek másnap délben, nyújtózom nem, egyet. Nem. 11-kor fölkelsz, 1-kor és 4-kor. Óriási jogat van. Az én karácsonyom nem az alvásról. Á, és majd megriadsz. Nem a pihenésről. Megriadsz aznap este már 5-5-szörre, és akkor rájössz, hogy sajnos nem, az csak álom volt. Nem baj, lesz ennek böjtje, és majd január 5-én adásban hétfőn. Biztos, hogy akkor már meg lesz a kis porotty, és már az arckifejezésemmel látni fogjátok, igen, hogy ez nem az a Balázs, aki elment 22-en. Irgalmatlan írtás lesz, mi? Ez egy másik ember, aki évekig itt aludt a kanapénkin. Visszatér az ember. És tudod, elkezdjük majd mesélni, hogy a hétvégén milyen volt, és azonnal és nyitott szemmel, tudod. Így vágja át a torkunkat. Ha már játékosunk, Anna! Itt érdekel! Hogy nagyon jó hétvégén, nagyon izgalmas, nagyon játszunk valamit, addig iszom egy kávét. Nagyjából ez lesz, igen. De most még nyugalom. Most még nyugalom van. Na, játszunk, egy-egy van, és szerda, ami azt jelenti, hogy ez egy fontos nap, mert ha nyerjük a szerdát, akkor még mindig nem dőlt el semmi. Annyira fontos egyébként, úgyhogy ez szuper volt. Már is valakivel játszunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Sziasztok! Hello. Szia! Hogy hívnak? Orsi, honnan hívsz, Orsi, minket? Abonyból. Na, az abonyi Orsi. Pénzben sokat hallottunk már rólad. Igen. Mit csinálsz ott, Orsi? Én cukrász vagyok. De szép. De jó, szakma. Szép szakma. Az nagyon most szép. Most van melótok karácsony előtt, ugye? Viszik az apró sütit. Nagy sütit, kis sütit. Lesütöttétek már az első beiglike?
Nem még. Nem? Tényleg? Már sok helyen láttam. Majd a héten. Csomó helyen már láttam beigliket kirakva. Olyan is lesz karácsonyban. Aha, csak gesztenyéset ne süssetek még. Már az csak frissen jó. És elmennél abonyben egy jó gesztenyés beigliért? Tudod, mit mondok neked, Feri? El. Jani, simán. Szerintem simán. Orsi, kivel szeretné játszani? Janival. Lepetés. Jól van, köszönöm szépen a bizalma. Jó, ez egy nagyon jó döntés. A cukrász az édes szájúval. Mehetünk? Igen. 3-2-1 és tessé. Orsi, kérdezhetek én? Kérdezzél. Köszönöm szépen. Szereted a szakmád? Szeretem. Mi a kedvenc tevékenységed, illetve mi a kedvenc süteményed, amit szívesen csinálsz? Kedvenc süteményt nem tudok felsorolni. Itt is vagyunk! Itt is vagyunk! Ezt mondtam, hogy csináld így. Orsikám, hát mi történt? Nem tudok felsorolni. Kedvenc sütemény nem tudok felsorolni, ezt mondta Orsi. Az a baj, hogy érezted az őszinte érdeklődést, és ez egy jó induló beszélgetés volt. Igen. Pedig még, hogy elkalandozhattatok volna a trüffelek világában, érted? A cukrászkrémek, az angol krémek világában. És semmi. Jani már volt nálunk a cukrászdában. Hát szerinted újat mondasz. Tényleg volt már ott? Emlékeztek rá? Ott volt, tényleg? Igen. Mit evett? Azt nem tudom megmondani, mert kollégák nem árulták el. Rendes volt. Köszönt, kezet mosott. Hát gondolom. Lábba levette, ahogy szokott. Gyereknek megint nem vett semmit. Na jó van. Orsikám, hát nincs ajándékcsomag, de a játékot köszönjük. Az élmény az biztos, hogy maradandó lesz neked. Jó? Köszönöm szépen. Köszi a játékot. Szia. Hello. Így akkor tehát, jelen pillanatban 2-1. Bizony. Ez a taps neked szól, Jani. Igen, akkor úgy köszönöm szépen. Nagyon szép volt. Ami szép, az szép, gyerekek. Hoznunk kell becsületből is ezt a hetet, meg a jövő hetet. Az év már megvan, tehát ha most mind a kettőt elveszítjük, akkor is megvan az év, de igen, az olyan nyomoronc lenne, hogy 3 vesztett héttel elvonulni. Ne adjuk meg nekik ezt a támadási alapot, hogy aztán ezt hallgassuk januárban, hogy úgy buktátok el a hetet. Ja. De te is érted, Szent Karácsony estén fölkezd 11-kor, 1-kor, 3-kor, 6-kor, és közben még... Azt megcsináljuk egyébként jövő héten, hogy aki azt a hetet nyeri, az az egész év királya. Hú, az univerzum királya és a galaxis királya. Emeljük a tétet. Ha belementek, akkor feldobjuk nekik, hogy aki a jövő hetet nyeri, az nyerte az egész évet. De hallod? De akkor legyen az, hogy az ismert világegyetem határain túli területek királya is. Az a galaxisok királya. Jó. 1000 fényévig. Legyen ezer. Utána már nem. 1000 fényévig. Aha. A mindenható, óriás, de teremtő galaxis ura és császára. Így van. Jó. Ahol még Pataki Attila haverja is jártak. Ott még senki nem járt. Jó, benne vagytok egy ilyenben? Oké. Okay. Felteszünk mindent egy hétre, a jövő hétre. Mert ez most már csonka hét, meg elment, meg mit tudom én, meg nyertünk. Jövő héten, hétfőtől péntekig, aki azt a hetet nyeri, az a király. Jó, de közülünk csak te játszhatsz, legyen ennyi. Nem, és nem ér azt csinálni, hogy rám szálltok, tehát kötelezőszerűen legalább egy játéka kell, hogy mindenkinek legyen. És tehát nincs ilyen, hogy rámegyünk az év leggyengébbére rám, hanem mindenkinek kell egyet játszani. De legyen még olyan is, hogy nem ér a nevem, káposzta a fejem. Na. Oké. Legyen mindenképpen ilyen is. Na jó van. 5 perc pontosan, 7 óra újra jönnek a legfrissebb hírek Ákostól, mi pedig jövünk a hírek után. Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Hello Feri, hello Jani, hello drága, kicsi, apró, aranyos kis hallgatóink, hát szép reggelt kívánunk nektek! Miért apró? Hát mit tudom én, hát nem bukolni akartam nekik. Ja, hát kicsik, aprók, cukik. Aranyosak, cukik, szabálivalók, morning show hallgatók, mindenki nyugodtan vegye ezt magára. Itt vagyunk és indítjuk a szerdát, méghozzá a szerda reggelt, ugye tulajdonképpen. Nincs nagyon hűvös, nem is esik nagyon semmi, és hát egészen jó idő lesz, 7-10 fokot mondanak már a hét vége felé, hogy aztán ebből mi válik valóra, majd meglátjuk. Minden esetre egyelőre hát egyre távolabb kerül az a bizonyos havazás, amiről mi annyit beszéltünk, de még van télapónak 2 hete, hogy ide érjen, gyerekek. Ha mához 2 hétre ilyenkor szakad a hó, Akkor megvagyunk. Az elmúlt 10 évben nem szakadt, de hát ha majd most lesz fehér karácsonyunk, ezt minden évben játsszuk, nem lesz. De nézzük meg. Na. Nem, nézd meg, a december ilyen 10-12 fok, 8 fok, 7 fok, tehát eltolódott. Ez még inkább a késő ősz. És majd január-február, ott olyan hideg és olyan havak, hogy ott meg, amikor már mennél ki belőle,
És már eleged van az egészből, március 15 emlékszel. Február vége, március eleje, ott meg aztán megérkezik majd. Amikor már nagyon tavaszban vagy. Az egész szerintem itt lejjebb kéne hozni. Tehát a télnek úgy kéne kinéznie, hogy január, február, március. Figyeljétek, egy újabb korszakalkot ötlet, ha valami csak nehogy lenyúlja a mob. Karácsony, a karácsony megvan a decemberre, ja, csak az évszakot hívod máshogy. Aha. Tehát a tél úgy néz ki, hogy január, február, március. Nézek, eltolódik. Aha. A tavasz lenne az április, május, június. Júniusban még van, amikor egyébként nem tudsz lemenni vízpartra, mert nincs olyan idő. Aha. Szeptemberben van az indián nyár, tehát az úgy néz neki, hogy július, augusztus, igen, szeptember lenne a nyár. És az ősz az október, november, december. Zseni vagy. És akkor végre nem az van, hogy ugye évváltásnál ott mindig a felénél vagy pont. Tehát ugye december vége, ott már lement egy hónap a télből. Azt mondod, január 1, ott kezdődik na, a tél. Tessék, ott kezdődik a tél. De nézd meg, januárban nézd meg, milyen hideg lesz éjszaka, nézd meg, hogy jön a hó, nézd meg, hogy decemberről még nem lesz semmi, csak ez a 6 fok, 8 fok, latyak, mit tudom én, aha, az még a késő ősz, és januártól jön majd az igazán farkasordító hideg. Aha, remélem figyeltek az OMS-nél, és jegyzeteltek. Jó, ez az új trend. Hát március 15-én, hát üljük át egy másik autóba. Mm. Ugye, hát mi volt? Hát az nem mond nekem, hogy ez egy tavaszi időjárás hát volt. Nem. Ugye? Hát abszolút nem. Ja, most egyelőre azért úgy néz ki, hogy 2 hét múlva ilyen mínusz 9 fokokat mondanak. Mm. Ki mond, ki beszél 2 hét múlva az időjárásról? Egy internetes hollapon kívül, akinek az be kell írni valamit, hogy ne legyen üres a rublikája. Ami szakmai alapokra épít. Jó, jegyezzétek meg. Tehát mikor? Pontosan december 24-én mínusz 9 fokot keressetek, jó? Nézzük meg, már 23-án látni fogjuk, hogy igaz volt-e. 23-án erre térjünk vissza. Figyeljetek, azt mondja, hogy 23-a mínusz 6. Persze. A legalacsonyabb hőmérséklet mínusz 6, másnap mínusz 8, harmadnap, 25-én, mínusz 9. Azt. Mondtam már, hogy ezeket ne néz, ezeket azért írják be, hogy valamivel feltöltsék. De mert ezt ugye... most írjuk fel valahova. Jó, írd föl. Mínusz 6, mínusz 8, mínusz 9, megjegyeztem. 23-a, 24-én. Mondd vissza. Mínusz 5, mínusz 8, mínusz 9. Na, meg is van. Na, gyerekek, egy fotópályázatot indítunk a Morning Show-n, ha úgy látok. Na, ami drága fekuszunk akcióba rendült. Ez egy friss hír. Óriási. Ugye? Most kaptam. Még meleg, nyomtató meleg. Morningshow.hu fotóverseny. Ugye volt már egy ilyen, nem is egy-kettő, és nagyon nagy siker volt. A fotóverseny, vagy a fotópályázat témája az így készültök zárójelben ki, aha, de az így készültök ti tulajdonképpen. Ugye ez egy aha, elég tág intervallum, már ami a fogalmazást illeti, tehát így készültök. Még több infót. Így készültök ki, zárójelben így készültök ti. És ugye mindenki mindenkivel készül, díszíti a fát, a gyerek gyúrja a süteményt, a mama takarít, a nagymama főz, a papa nem csinál semmit, csak újságot olvas, az is egy napilap olvasásával mulatja az időt a nappaliban, tessék ezt nekünk lefotózni és elküldeni a morningshow.hu-ra. Jó? Egészen pontosan nézem, hogy hova. Hát egy e-mailre biztos, igen, ami Morning Show. Az e-mail címünkre, nem? Vagy van egy külön e-mail cím, ami csak erre készült? Kukac Morning Show-ban, nem tudom. Mi csodál alapján. Ez jól tűnik, vagy jónak tűnik? Feltölti a weboldalunkra. A weboldalunkra fel lehet tölteni. Tehát. Menő. Tök jó. Feltölti a weboldalra, és ott meg tudjátok nézni az eddigi képeket, lájkoljátok a képeket, és aki a legtöbb szavazatot kapja, az lemoshatja Feri autóját. Köszönöm szépen, nagyon szép ajándék. Gyönyörű ajándék. Az kap egy nagyon-nagyon durván felturbozott, dedikált, fényképekkel ellátott, mindenféle relikviát, bögrét, sapkát, sálat. Órát, kesztyűt. Órát, kesztyűt, citromot, paradicsomlevet, keverőpultot. És megkapja az összes olyan karácsonyi ajándékot, amit az évek során kaptunk, de mi nem csomagoltunk. Igen, szóval egy nagyon durva Morning Show-s Klassz FM-es ajándékcsomagot kap majd a győztes, olyannyira, hogy a második és a harmadik helyezett is kap, csak ők már egy kicsit kevésbé feldúsítottat, de még ők is nagyon szépet. Aha. Tehát ha valaki ezt szeretné megnyerni, töltse fel nekünk a morningshow.hu-ra a fotókat, és lájkolja a többi fotót. Vagy éppen utálja őket, és ne lájkolja, és lájkolja sokszor a sajátját. Az is jó. Ez is megengedett. A harmadik helyzet olyan durva csomagot fog kapni, hogy amikor majd kibontja, azt fogja gondolni, hogy basszus, mit kaphatott a második meg az első helyzet, ha én ilyet kaptam. Csak mondom, hogy most látom, hogy az első helyzet 50 ezer forint, gyerekek. Hello, bello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Cash, készpénz. Mondhatod így, igen, KP. Lóvé. Lóvé, lóvé, Della, így van. Ez nagyon jól hangzik, akkor én is küldök képet. Majd nem leszek mi lenne? Majd nem leszek rajta felismerhető. Tudod, mi lesz az, hogy próbáld lenyomkodni a most letett szalagparkettádat így.
Nem, hanem a tény... Rohagy meg. Felszakítottad a fájok sebe. Azt felszakítottam az egészet. Vágod az ajtót. Igen. Figyeljetek, akkor az lesz, hogy mit tudom én, fel van díszítva a karácsonyfánk, és akkor fenn vannak már az égők, és én lehajolok a kamerának háttal, hogy bedugjam a hosszabbítóba, és kőműves dekoltást villantok. Na, lehet ilyet. Bármi, ahogy készültök, jó? Morningshow.hu-ra feltöltitek a fotókat, lájkoljátok őket, készülhet telefonnal, bármilyen eszközzel, videót is tudtok csinálni, és mielőtt feltöltitek, azért mindenki gondolja át, hogy vállalja, hogy ez nyilvánosságra kerüljön. December 9-től január 15-ig tart ez a pályázat, tehát ez túlmutat az ünnepeken, ebben még lehet szilveszter is egészen nyugodtan, és január 15-e után lesz majd az eredmény hirdetés. Ha jó? Úgy érzitek, hogy az a fotó, amit fel akartok tölteni, nagyon kellemetlen, lehet akkor mondjuk a családtagra, mindenképpen tegyétek föl. Ne kérdezzétek meg előtte őt. Ne jelezzétek neki semmiképpen. Jó? Igen. Van egy nyilatkozat, amit azért alá kell írni, és el kell fogadni, hogy hozzájárultok ez a dologhoz, hogy a képek felkerüljenek, tehát lehetőleg magatokról, vagy tudjon róla az illető. Jó? 50 ezer forint, második hely Morning Show ajándékcsomag, harmadik hely pedig egy kisebb ajándékcsomag. Gyerekek, és lehet szavazni majd sokáig, és utána eredményt hirdetünk. Jó? És akkor van előtte egy nyilatkozat, amiben vállalod azt, hogy amennyiben feltöltesz ide egy képet, abban az esetben Sebesti Balázs következő könyvét is meg kell vásárolnod. Így van. Így van. Ami jövő szeptemberben lesz a boltokban. Nagyon köszönöm, hogy kérdezed. Na, figyeljetek, ha már zsugáról van szó. Láttátok az új? Aha. Igen. Szép. Az új, hogy hívják ott? Ne, én a színével nem vagyok. Színével nem vagyok kibékülve egy picit. Én most kaptam szeretem. Automatával. Kaptam egyszerre többet, kettőt. És hát elég érdekesen néz ki. Tehát, hogy ez magenta? Magenta. Van egy régi. Nem, magenta. Magenta. Magenta az... A legnagyobb bajom, hogy kicsit hasonlít az 500-ashoz hasonlít, aha, és nagyon kell figyelni, hogy ne add oda, mint 500 forint, mert olyan a színe az új 10.000-esnek, mint az 500-as. És mindig keverted Rákóczit és Szent István. Egyrészt ugye, hát félművelt is vagyok, ráadásul. Az egyiken kucsma van, a másikon meg korona. De nem, nagyon hasonlít az új 10.000-es az 500-ashoz, és oda kell figyelned, hogy... Nézd meg színileg. Ha az a 10.000-es meg lesz kicsit gyűrve, ami aha, most nálad zsírúj, meg az én 500-asom, akkor az tökre összekeverhető. Tehát ha csak színre uh-huh nézed, simán oda fogod adni. Egy kicsit ilyen eurós, nem? Kicsit ugye? Már modern. Egyébként szép, meg jól néz ki, tehát nagyon modern. Fénymásold már le, Laci. Már fénymásold belőle egy csomó. Nem, nézzük már, tedd be a fénymásolóba, hogy mit csinál a fénymásoló. Fénymásold le. Csak nézzük meg, hogy lehet-e. De miért ne lehet? Tessék? Nem, elvileg a fénymásoló kiírja, hogy nem tudod, nem engedi lefénymásolni. Nem, de azért mondom, tedd már be a fénymásolóban. Nem bűncselekmény, mert zsűr fogja. Vágj körbe, és add vissza a hamisat a Janinak. És tedd el az igazit. Hát, ha nem veszem. Nem, csak kíváncsiságból fénymásoljuk már, hogy mit csinál egy modern fénymásoló, egy írásvédett, másolásvédett 10.000-essel. Add vissza az 500-asomat, légy szíves, mert látom, hogy el akarod tenni. Témát hoztam be, ez nekem jár. 10.000. 501 téma. Hát figyelj, ennyi. 501 téma? Az nem fizet túl jól. Szóval, hogy szép. De mitől egy fénymásoló nem tudja megkülönböztetni, hogy egy újságot tesz bele, vagy egy 10.000-est? Állító, én azt hallottam, hogy elvileg nem hagyja magát lefénymásolni. Tehát kiírja neked a fénymásoló, hogy nem engedi írásvédet, másolásvédet, de valamilyen üzenetet küld neked a fénymásoló, a modernebbek, és nem aha tudod már ezt lemásolni. Aha. Tehát fölismer valamit a rendszer. Hát vagy egy 500-as dob ki. Vagy inflálódik annyit a pénzig, hogy berakod a 10.000-est, és kijön az 500-as. Tehát elvileg nem másolhatod aha már, vagy nem tudod ezt így lemásolni. Egy ilyen gyors ételbe fizettem vele először, és kislány rögtön fény felé fordította, megnéztem, mondom, figyú, ezt már nem lehet hamisítani. Jó, nekem mindent meg kell néznem. Akkor ezt is de egyébként szép gyerekek, tehát nincs vele baj. Én nem tudom, hogy az eddigieket hogy tudták hamisítani, de ezen minden van. Tehát ez most olyan, mint egy ilyen vándorcirkusz, gyerekek, minden. A vízjeltől kezdve a hologramig, a pecsétig, a fotóig, az új lenyomatig, a lábbal festett Széchenyi képig, de minden van rajta, tényleg. Tehát a makkal festett Nemzeti Bank, minden biztos, ott van. Biztos, hogy tetszeni fog egyébként a turistáknak, és mondják majd, hogy já, das ist schöne Stefan Barbie. Stefan Barbie. Hát a színe alapján. Stefan Barbie. Először megkaptad, te is így megnézted, nem? Mint egy ilyen új szülött, aki így megnézi, hogy ez most milyen pénz. Mert hát ugye új 10.000-es van. Zseniális. Bár csak mindenki meg tudná nézni. Volt. Igen.
Na, elakadt Laci a fénymásolásra, Zsúl, nyugodtan nézd meg, légy szíves, technikailag te értesz ez a fénymásolóhoz. Ha lehet, hogy Laci valami mást fénymásoló, hogy ismerem. Annyira jól sikerült, hogy most 30-at húz le belőle. Igen, csak hogy tényleg engedi el fénymásolni, mert utána járunk ennek a legendának, hogy nem engedi. Amíg fénymásolják, olvastátok az... Amíg fénymásolják a tízességet, pedig milyen jó hangzat. Gyerekek, amíg a szerkesztőségben bűncselekményt követnek el a kollégáink, addig... na, mi van? Na, lehet? Simán lemásolta? Hogy ne? Na. Fia, ahhoz intelligens fénymásoló kell. Ja, de nem, hát nem, színes fénymásolóba tett be, én azt mondtam. Jaj, te kis butus. De fénymásoló. Nekünk olyan nincs, csak szólok. Nincs színes fénymásoló. A titkárságon van egy darab színes fénymásoló. Nem mondom, olvastam valahol, hogy a modernebb fénymásolók már kiírják, hogy nem enged, aha, nem fénymásolható, tehát nem engedi. Ma fölismeri, valamilyen írásvédelem van benne, vagy nem tudom, másolásvédelem. Nem, mintha valaki mondjuk annyira primitív lenne, hogy fénymásolva próbálna magának. Láttunk már olyat. Igen? Persze. Színes fénymásolóval kimostak papírt, az volt az alap, tehát hogy mégis ilyen pénz alapú legyen egy kicsit, de A4-es rajzlapot mosott át az emberű, ilyen rostos fa hogy van az? Félfamentes. Félfamentes régi rajzlapot átmosott a csávó, és úgy arra fénymásolt, és fölvágta. A bukta az ott volt többek között, hogy a egy oldalas volt a fénymás. Szkennelőgépünk van? Szkennelőgépünk van, Zsül? Van, az egyik irodában. Tedd már be a szkennbe, Léci. Szkenneljük már be. Mert ugye, ha nekem van egy szkennelőgépen, aha, és én beszkennelem, és van valami, ami kicsit jobb, mint a papír, ilyen mártott papír, vagy bármi, és arra próbálom mondjuk kinyomtatni, akkor lehet, hogy... akkor lehet, hogy szkennelőgépről olvastam? Hogy az írja hát, ki? Vagy simán valami lehet, egész másról. Vagy lehet, hogy minél? Hol olvashattam ezt? De szerintem a színes fénymásolat is meg kell. Ha van színes fénymásolónk, tedd már be a színes fénybe. Szerintem ez hülyesség. Hát egy fénymásoló honnan tudná felismerni, hogy ez egy... Nem tudja. Gyerekek, ezt behalóztam. Szerintem igen. Igen? Aha. Ez megint valamilyen ilyen kicsit pszichodelikus vízióm volt valamikor hajnali 2 és 3. Álmodtál? Nem tudom. És vizionáltam egy fénymásolóról, vagy egy szkennelőgépről, ami nem engedi az új 10000-es lemásolni. És a 10000-essel rohangálták körből, hogy megcsinálták, nem lehet beolvasni. Nem lehet, hogy együtt bulisztál a hétvégén valakivel az MNB-ből? Hallod, fie, Balázs, ezt nem hiszed el. Belakod a gépbe, kírja, hogy nem másolható, majd meglátod, iszonyú karaj. Kit idéztél most? Hát lehet, hogy hát valakivel csak ember. Az MMB-ből egy volt egy görbe estén, hogy elmondta nekem, hogy... Elmondta. Szkennelőbe. Kírja. Ha beteszed a szkembe, na mindegy, amíg Zsül birkózik, addig el akartam mondani, az anakondás történet. Láttátok, ugye erről beszéltünk, hogy volt egy pali, aki kitalálta, hogy lenyeleti magát egy anakondával, ez az Eaten Alive című műsor, és hát azzal sokkolta ugye az állatvédőket és mindenkit, hogy ő lenyeleti magát egy anakondával. És én nem láttam, illetve pontosabban kerestem december 5-én, 6-án, de kiderült, hogy szerintem azt Amerikában adja, aha, a Discovery vagy valamelyik csatorna, és azzal egy időben Magyarországon egyébként nem adják, hanem majd valamikor ezt itt nálunk ebben a hónapban levetítik, mert én nem találtam meg december 7-én vagy 8-án. Viszont olvastam, hogy ez a Paul Rosoli nevezetű ember, hogy nyelette le magát anakondával? Nem is tudtok semmit az ügy folytatásáról? Nem, semmi. Ez az én küldetésem hát volt. Honnan mertünk egyébként, volna mi ránézni? Egyébként nem, hogy... Tehát, hogy gyakorlatilag te azt mondtad, hogy nem nézzük meg a műsort, te fogod meg. Ja, én voltam az anakonda műsor. De nem merjük ütni a gépbe. Kiderült, hogy ezt a magyar Discovery nem adja, vagy legalábbis akkor nem adta élőben, de nem volt ez egy idejű vetítés minden országban, legalábbis én nem találtam. Annyi történt, hogy emberünk, megnéztem interneten, felvett valamilyen védőruhát, és térdre esett az anakonda előtt. Aha. De ilyen iszonyat nagy hype, a műsor 3-4 órája arról szólt, hogy keresik azt a rohadványos anakondát, ami nyilván ott volt mellettük egy ketrecbe, de el kellett játszani, hogy ők ezt megtalálják. Na most fogtak egy ilyen félsüket, félvak, ilyen fogatlan... Egy öreg anakondát. Bottal közlekedő anakondát. És... Bocsát, mivel fogja az anakonda a botot? Nem, hát bot volt a kezébe. Hát most mellé fekszik. Most miért kell minden apró részletbe belekedni? Láttam, hogy bottal sétált. Kalap volt a fején, és azt mondta, hogy én vagyok a sétáló anakonda. És emberünk fölvette ezt a ruhát, ami arról szólt, hogy ez egy ilyen nyomásvédett ruha, ami elvileg kibírja azt a több tonnás szorítást, amit ugye az anakonda a kis testével, aha, csinál. Hát gyerekek, röhely volt az egész. Tehát annyira nyomorúságos, és annyira vicces volt.
Jött az anakonda, brutál közelik, jön az anakonda, mászik, kúszik, minden történik. Mely törve zúzva csörtet? Vágjál le! Most aztán nagyon dühös vagyok! Kiáll itt a csarítosomba! Ahogy hallottam, még azt is mondta, idegen szagot érsz! Kialudt az álmoskámban! Kievett a tálacskából! Jött az anakonda, és közben a palit hallottad egy ilyen fejkamerával, ahogy mindjárt visszatérünk a másolásra, ahogy egyébként belül ő... Iszonyatosan izgult, ez volt végig, hallottad a hangját a mikrofonban, mert volt egy ilyen kis fejmikrofonja. Jaj, most mi lesz, hányan fognak megnézni? De itt van, igen, milyen a nézettség, jön, nem élőben csinálták egyébként, tehát ezt valamikor nyáron már leforgatták. Jött az anakonda, térdre esett a pali, aha, kiszúrta az anakonda, és elkezdett így köré. Tehát elkezdte körbefonni, rácsavarodni, hát, így van. Mivel először egyébként meg szokta ölni az áldozatát a szorításával. És ott mit csinálsz, így fekszel, hogy halott vagyok? Nem. Meg... Remélem, jó orvó. A pacák egyszer csak elkezdett panaszkodni, hogy... Melege van. Hogy neki fáj a karja. Hát szorít az anakonda valószínűleg. Hát? Hogy neki fáj a karja, aztán 2 perc múlva megint panaszkodott, hogy neki nagyon fáj a karja. Aha. És vegyék le róla ezt a rohadt anakondát. És jöttek az emberek, és lecsavarták róla az anakondát. Köszönjük szépen, az vége. Most kis túlzással nyilván, utána még mit tudom, egy csomó minden történt. Ugyanis annyira fájt neki ez a dolog, hogy... De most bocsánat, tehát megette, vagy nem ette meg? Nem ette meg. Nem ette meg, ugyanis már a karjánál olyan fájdalmat érzett, hogy le kellett állítani magát a kísérletet, és nem ette meg az anakonda, aztán nyilatkozott a dühös nézőknek, ő elmondta, hogy ott láthatjátok ti is már, hogy... Anakonda közeli. Ő nem is akarta igazából lenyeletni magát, meg nem bánja, nem hogy nem lázás. Sikerült, hanem arról szólt ez a dolog, hogy ő felhívja az anakondák védelmére a figyelmet, és nem bánja, hogy nem sikerült. Nyilván a nézők meg akarták lincselni, akik ott ültek a tévéképernyő előtt. Tehát az anakonda nem tudta lenyelni. És de mi volt? Barna, ez kicsoda mi volt az ami tudós lány egyébként. Az akciónak mi volt akkor a küldetése az, hogy megvédje az anakondát a hülyéktől, mint például ő? Hát fölhívja a figyelmet az anakondizmusra. Nyilván. Na, és ott fekszik fú, már gyerekek, a pali. Azért ez kemény. Az anakonda rátekeredve. Ott azért van gond. És aha, azt így nem érzem a karomat, kiabált, hogy nem érzi a karját, és ugye ekkor odarohant a stáb, és letekerte róla az anakondát. Szóval ennyi volt igazából. Figyelj, azért ez önmagában nem lehet kellemes. A csávó ugye ebben a gumiruhában fekszik, és tényleg teljesen körbeöleli az anakonda, és csak így 2 rúgkapáló lábat látsz, ha most szedik le. És azt látod, hogy berohan 6 ember, és birkoznak ezzel az anakondával. Egyébként brutális, hogy 4 nem tudják legyúrni, tehát iszonyatos ereje lehet, és sikertelen volt a kísérlet. Aha. De ezt kellett volna több millió embernek egyébként megnézni. Egész egy nagyon nagy blödség. Szóval hát semmi, annyira öncélú szerintem, hogy mi van, lenyel egy anakonda. Na most akkor mi van? Semmi. Komolyan vehető hüllőszakértővel, hogyha beszéltek volna előtt, akkor az biztos elmondja, hogy ja, nem az lesz, hogy oda megy hozzá, azt lenyel, ha gyere cipóhan bekaplak alapon, hanem előtte rátekeredik, és megpróbál majd megölni. Aha. És lehet, hogy fájni fog közben valamit. De tényleg? Na, nem, csak vicceltem. Hát nyilván. De mi lett az anakondával, azt tudjuk? Bosszúból megölték. Azt mondták, hogy rohagy meg, tönkretetted a műsort, megették. Egy óriási stábbuli keretein belül este megették. Visszavitték abba az állatkerti öregek otthonába, ahonnan elhozták. Nem úgy nézett ki, mint aki öreg egyébként. Hát igen, ők vitálisak maradnak még elég sokáig. Na igen. Na mi történt a pénzzel? Tényleg nem lehet. Zsült lecsukták. Nem lehet, tehát igazad van. Mit nem lehet, Anna? Mondjad. Most beszéltem Zsolttal, igazad van. A tektől, aki már úton van hozzánk, hogy letartóztasson minket. De színes fénymásolóval nem lehet. Tehát fekete-fehér fény nem lehet, ők megpróbálták a cégnél. Hagyjatok már, ott van, beszkennelték. Nem lehet. Azt mondja, hogy nem lehet. Tehát színes fénymásoló úgy van, hogy a Balázs mondja, fölismeri. Milyen cégnél? És hát be tudom őt adni az MNB-nél. Egy komoly cégnél, ahol van modern fénymásoló, színes fénymásoló, nem lehet lemásolni. Ekkora a baj, hogy ők már mások. Megpróbálták. Na, mondtam, és nem engedik. Kiír valamit a fénymásoló. Így van pontosan, és egy fekete lap jön ki a gépből, ezt mondta a Zsolt. De ott van beszkennelve, gyerekek, a Zsül telefonján, tehát a szkennelést, ha tudja... De nem tudod kinyomtatni. Dehogy nem. Hogy nem tudod ki, nem tudod kinyomtatni, tényleg. Nem engedi a fénymásolót. Tudom, hogy nem behalozta. Hozzon már ide valaki egy rohadt színes fénymásolót, tényleg. Álljon már valaki egy nyergessel ide, és pakoljon már el 4 darab színes fénymásolót nekünk, igen. 3 szkennet. Ugye, hogy nem engedi? Nem engedi, azt mondja a Zsolt, hogy a színes modern fénymásolók nem engedik.
Hát fekete-fehérrel meg hát lemásoltod, azt elmehetsz a lehet piacra. De a régi színes fénymásoló viszont engedi? Nem tudom, lehet, hogy a régi... Hát csak az újak nem engedik? Nem tudom, gondolom kell egy olyan szerkezet, ami fölismeri azt a dolgot, ami az új tízezresen van. És mi volt az üzenet, amit kiírt? Nem lehet, hogy az, hogy out of paper? Nem, a középső új föltartva egy ilyen kis ikon jelentik meg. Nem lehet, hogy nem tudták értelmezni az üzenet? Nem tudták. Halló, nem tudja másolni tényleg! Halló, ezt ugye! Akkor ráülök mesztelenséggel azért a biztonságra. Hallod, most bármit csinálhatunk. Most bármit lemásolhatunk. Na, kicsit csapongunk itt most, de akkor tulajdonképpen a tízezres nem lehet színes fénymásoló. Megint igazad van. Nem, csak tudtam már, félek, hogy ez megint valami ilyen tényleg nagyon nyomorúságos, ilyen csátgézás álmomban fordult ez elő, de akkor ezt nem. Csátgézesem. Nem behaloztam, nem lehet. Szerintem ez tök jó. Most két dolog is kiderült. Egy, próbáljuk lenyeletni magunkat anakondával, mert eltöri a karunkat. Aha. Kettő, elfénymásoljunk tízezrest újat, mert nem lehet. Igen. Engem. El is mehetünk hírezni, gyere. Hallod, szerintem. Kutya fáj, hát megint kifújtjuk a szakmaórát. Feladtuk a leckét, Ákos, ennél érdekesebb ötöltő, nem nagyon tudsz majd beszélni. Ezt csinálja meg a konkurencia. Micsoda témák, micsoda mélység. 7:30 pontosan lehet jelentkezni Óven bácsira, Beru nénire, mi pedig jövünk Ákos hírei után. 3:48 lesz pontosan, 3 perc múlva. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Az M1-esen a 134-es kilométernél Budapest irányába baleset van. 2 kilométeres a torlódás, egy sáv járható, ez taxis Csabi küldte nekünk ebben a pillanatban. Köszönjük szépen, tehát az M1-es 134-es kilométerénél. Aztán Izabella utca 73-as troli kocsival ütközött, ott is dugó van. 4-es koccanás van a 18. kerületben, a Méta utcában, az Adzsibkút előtt, az Erzsébet tér felé, illetve pontosabban Erzsébet felé. Már most nagy a dugó. És igen, csak hogy pontosítsunk, hogy hol is van az Izabella utcánál az ütközés, troli versus kocsi. Visegrádi utca, Csanádi utca kereszteződésében baleset. Ez a Ferdinánd hídra nyíló utca, a troli nem jár. Igen. És a forgalmat sem engedik. Vagy a körút felé lehet menni, vagy vissza a Váci útra. Ez Pálesz írta nekünk, köszönjük szépen. Ez lehet, hogy nem az Izabella utcai koccanás. M3-as 204-es kilométerénél Nyíregyháza felé tartókat mérik. Mentős Laci üzente, és Rákospalota Újpest állomásnál a 14-es villamos gyalogos gázolt tűzoltók már a helyszínen, ezt pedig András küldte nekünk, köszönjük szépen. Na, azt mondja egyébként sok hallgatónk, hogy vannak pici apró sárga pöttyök a bankókon, az eurón is és a forinton is. Hát ez nem nincs. És felismerik, a fénymásolta nincs, igen. Felismerik a szkennerek, a fénymásolók és a képszerkesztők, ezért nem tudod például kétszer képszerkesztőbe se szerkeszteni a pénzt. Ez van a forinton és az eurón, és emiatt nem engedi egyébként. Megáll a nyomtató. Háromszög alakzatban kicsi sárga pöttyöket kell rajta keresni. Na, hol meg a tízesed, Jani Viri? Ott van, eltetted a koronánál, ott van. Ott egyébként tényleg ott most mutatja Zsül, igen. Úgyhogy ezeket a háromszög alakzatú kis sárga pöttyöket, és ettől tilt le a nyomtató. Tehát ezt ismeri, ezt ismeri meg már a modernebb színes nyomtató, szkenner, igen, képszerkesztő program, és ezt nem engedik. De ez a világon, na most Magyarország nem erős nyomtató gyártásban. Ugye tudtok vele, tehát hogy ezzel egyetértünk. De általában, minden másban jók vagyunk. Érted? Azt akarom megkérdezni, hogy mondjuk a japánok gyártanak egy nyomtatót, és ők beleprogramozzák azt a nyomtatóba, hogyha 3 sárga pöttyöt látsz nyomtató, akkor ne nyomtassá. Hát és gondolom, ez igen. Minden egyes, a világ minden egyes pénzére ráteszik ezt a 3 pöttyöt, vagy ez csak a milyenken van, de akkor honnan a francból tudja a japán nyomtató, érted, mit akarok kérdezni? Hogy, hogy itt hogy van, tehát a Matolcsi fölhívja a Kamont, hogy gyerekek, vagy a HP-t? Jó, a kérdés jó egyébként, nem tudom, hát ehhez én nagyon hülye vagyok. Ehhez is, inkább így fogalmazom. Vagy az van. Petit miért hívná fel? Ja, tényleg. Kanon mondod. Aztán mondtam, hogy HP. Ja, HP. Rendbe tegyük a dolgot. Hogy akkor erre van egy ilyen a világ minden tájára kiterjedő leírás, hogy gyerekek, a 3 sárga pötty van, azt mi nem másoljuk, és akkor minden pénz, amit nyomtatásvédetté akarsz tenni, arra ráteszünk. Valószínű, hogy valamilyen egyezményes. Igen, ez van az eurón is egyébként, úgyhogy valószínű, ez valamilyen egyezményes, igen. Vagy a Hajdú ezt tudhatja, igen, azért mondtad. A japán jenen mi van, nem tudom, de nincs nálam japán jen, úgyhogy nem tudom megnézni. Aha. Sajnos. Svájci frankban mozogsz. Ez van. Így összecsörögnek egymással a G8-at, meg a Z-ezrek. Z-ezrek? Ti hogy csináljátok? Sárga pöty. Hát az nagyon jó. Hát nektek jó, nekünk is jó. Akkor mi is teszünk sárga pöttyöt. Nekünk nem. De kik csinálják ezt? Amerikai. Akkor nem! Akkor az nekünk nem jó, igen. Figyeljetek, képzeljétek el tegnap, mi történt. Marha izgalmas dolog. Mi történt? Na.
Egy olyat csináltál, amit nem szoktál soha? Halljátok! Nem kedvezményesen vettél meg valamit, vagy mi? És? És éreztem a kalandízét. Végre egyszer kifizetél egy teljes hárat, egy péksüteményért, vagy mit csináltál? Kézzétek el, álltunk be a kocsival a kertünkbe, és észrevettük, hogy valami kis madárka ott van éppen a füvön, a kocsi beálló mellett, és valamit falatozik. És képzeljétek el, hogy valami egerészőjv vagy karvaj levadászott ott a környezetünkbe egy galambot, és éppen ott fogyasztotta el. Annyira durva volt a látvány. Bennlaktok minden... a városban, ne kamuzzál már, nem figyelj. Lehet, hogy van ott egerészőjv. Sok mindent láttam már, például azt is, hogy az 50-es évvonalas bemenje Nagyvárad térig, meg annak idején mondjuk a malév kézilabdázó lányait is zuhanyozni, de ilyet én még nem láttam. Gyakorlatilag a madárka ott fogyasztotta el a gyepen. A másik madarat? A másik madarat. Nagyon durva volt. Madár madárnak farkasa? Ahogy mondod. Igen. Nem mertünk, nem, hát nem mertünk, persze nem akartunk. Megijedtetek, menj be a házba! Ja, zárd be minden négy ajtót! Bejöjjön! Karvaj! Karvaj az! Karvaj az őj! Karvaj, karvaj, menekülj, menekülj! Fejű, is as. És kézzétek olyan, hogy fogasztott, aztán kiszúrt minket, látta, hogy valami van, kik ezek, mit akarnak itt, miért zavarnak kevés közben. Rágyújtott egy szivarra, felvette a kalapját, és nem, keresett egy ízét, egy laza térkövet, és hozzá szélvédőt. Igen, és azt mondta, menjetek innen. De annyira egy ilyen lútbőröző, annyira egy ilyen izgalmas élmény volt, na, hogy látja, most csak hogy... mondom, hogy ez a madár, ez nem mozog. Tehát nézd meg a videó felvételt, készült a madár. Nézd minket. Aha, aha. Tehát valaki átdobott egy kitömött ízét karvajt a kertetekbe. És aládobott még egy döglött madarat, és hallott pár gyeptéglát. Vannak olyanok, a belvárosban van egy ilyen preparátori üzem, kérlek szépen, vagy egy kis boltocska, annak a kirakatában van egy sasmadár, így mutatom, így áll a keze, igen, vagy a szárnya a sasmadárnak, és a karmában egy döglött gerle van. Aha, hát na, van ilyen. Hát akkor most lehet, érted, egy döglött gerlét magával cipelő sasmadár kitömve, kipreparálva, akkor neked miért nem lehet hát, karvaj? Hát ha ez így van, akkor velük leszórakozzatok! Tudjátok, hol a határ? Csak mondom, hogy nagyon szép ez a madár, meg tök érdekes, amit mondasz, de hogy rozsdapenész van a tujádon, úgyhogy... Már volt kint a aha, kertészetek. Csak mondom, hogy rozsdapenész, úgyhogy szóljatok neki, hogy jöjjön. Hamis ciprus. De a rozsda az igen. Az de igaz. Azt kezelni kell, mert megeszi a tujádat. Tudom, már kín volt, már lepermetezték. Na, tujja szakértő de, vagyok. De, tudom, rögtön kiszúrtad a számodra lényeges információt, de a madár, igaz, milyen kis aranykát? Igen, de oda pörköltél söréttel, nyugtass meg, hogy fogd rá. A virág a puskába, hozd a puskába! Virág, hozd az elefántölőt! Oda pörköltél? Figyeljetek, és ott eszegetett, és akkor tépkedte ott a tollakat, elképesztő volt. Aztán, amikor kiszálltunk az autóból, felkapta a kis zsákmányát, és egyszerűen elszállt, elrepült. Hát mondjuk ez a rész de mit kell volna csinálni, elkorcsolyázni, vagy mit csinálni, ha elkorcsolyázott volna, az meglepőbb lett volna. De. Nem, ha egy felvett volna egy csöv, az a sátizsákot beledobta volna, és kutyagolt. Igen, és még vitte volna a színes tévéteket is. Azon meglepődni. Nem, egyébként igazad van, ez szép, amikor így az ember egy pillanatra újra találkozik a természettel. Nálunk vannak szajkók, és... Jó, persze, meg gepárdok, meg... Nem, hagyjuk már gyerekeket, komolyan viszonylag egymástól távol eső faj. Azért, mert vannak szajkók, azért még nem biztos, hogy vannak gepárdok egyébként. Igen, és múltkor két rinocérosz párosodott a kertünkbe, hátul nem mertünk kimenni a Vikivel. Nem, a szajkó az, elmondom, honnan ismered meg a szajkót. Köszönöm. Tudod, milyen a szajkó? Nem van, tudod. De mondjad, azért figyelek. Azt köszöntem meg előre. Ja, kék színű a begye. Itt oldalt, ha beütött egy szajkó... Ja, az egy madár. Nem, azt hittem, nekem volt egy, hogy hívják, egy kvarcszajkóm. Igen, nálunk mindig kvarcórák repkednek a kertbe. Úgy gyerekek, ez az egész adás megint kezd nagyon fura lenni. Hát nem baj. Tehát olyan, mintha, mintha másnaposak lennénk, vagy nem, valami történt volna velünk tegnap este. Itt a videón nem vagyok másnapos. Tehát nézd meg a szajkót, nálunk szajkók vannak, és üldögélnek a kertben, néha csókolóznak, és olyan áhítattal nézzük őket, ahogy csókolnak. Hogy csókolozik két madár? A csőrével. Összeérintik a csőrüket, és ekkor megjelenik két gerle, egy gerle pár ül nálunk a villanyvezetéken, és megjelenik az egyik, várja a másikat, és ők is bújnak, és csókolóznak. Azt. És utána olvastam, hogy a gerlék gyerekek egy életre választanak párt. De nagyon szép történet, hogy le kellett lőnöm az egyiket. Megnézni, hogy valójában életre választ-e párt. Annyira irigy voltam. Annyira irigy voltam, mert annyira rossz esett az a történet. Ha másikkal jön, akkor nem választ egy életre. Alá pörköltem neki sörétesen, lebukott a kis teste, lebucskázott. Elkaptam, kidobtam a kukába. Nem, és csókolóznak egmással, érted? Nagyon helyesek. Fel a történetet, mint hogy itt arról lenne szó, hogy a két gerle felizgult a csókolózó szajkok látványától, vagy irigykedtek. Lehet, hogy oda mentek és oda repültek. Nem, az egész történet igen, csak arról szól, egyébként tényleg lehet, hogy féltékeny volt a gerle pár, hogy olyan szép
szép, amikor itt találkozol újra kicsit a természettel, mert mi városi emberek már ettől eltávolodunk. De nem vártál még egy picit, hogy hát oda repül két Káró katona, utána két kanalas gém, és hát végül is egy ilyen madárorgiával alakul. Vagy megérkezik még két Gerlei Swinger, ez meg egy nagyot, igen. Várni kellett volna még egy kicsit. Nem, és akkor, de várunk egyébként, tehát benne ilyenkor rohan az ablakba, és állunk, a távolban és... porfelhő is megjelenik két ügető emű. És áhítattal magyarázunk a Beninek, hogy ez milyen szép, és ők életre választanak párt, és tényleg, tényleg így van. Aztán mondom, Viki hozza a sörétest, és akkor... Állam, mindent összeszarra hozna csúzlit. Igen, úgy csak egy csúzlival menni, pörköljön a, pörköljön a. Szóval szép, visszatérve a te kis nyomat madaradra, hogy az is biztos nagyon szép volt. Nyomat. Mert hogy a Szajkó valójában szép, de ez a karvaj, ami ott üldögélt. Szóval helyes, amikor így az ember egy pillanatra újra találkozik a természettel, igen. Ez jó, jó dolog. És nektek mi van az erkélyeteken? Semmi, tudod? Arra jönnének. A múltkor hallotta a Feri, hogy perceg a szó a félfában. Nem, nálunk sertések vannak, érted? Meg jó marha. Mondjuk ti tényleg. Csak nem egészben. Ti az erkélyeket disznót neveltek, tehát nálatok is találkozik a természet. Persze, és vágjuk a negyediken, hogy ne. Úgy, hogy a pörzsölést azt a ízével a parkettával oldjuk meg. Tehát betesszük a leszúrt disznót a közepére a nappalinak, és alá gyújtunk. De kivezetitek a szagot, tehát van egy olyan füstölő, ami kiviszi. Át a szomszédba. Át a szomszédba, nagyon jó. Hát nagyon jó. Igen, illetve volt a kis palac a szájában a citrommal, figyelje, hogy csókolozol a békába. Nálunk vannak itt nyulak gyerekek, sünök, rókák, nyestek, mennyétek. Aha. Uh-huh. Ezek mind megjelennek. Közben? Nem, ott érdekel, nem egy helyen, de hogy mi nagyon sokszor találkozunk a természettel. Passzos, nálatok üzemel a brémai muzsikusok. A múltkor állt egy szamár, egy kutya, egy macska, meg egy kakas házam előtt. Fátán, nagyon furák voltak. Nagyon furák voltak, és azt mondták, ezek rablók, mindjárt betörünk. Így és van. Aztán elkezdtek rikácsolni az ablakunk alatt, mi kiszaladtunk, és azóta övék a ház. Döbbenet, hogy mi történik. Te bújja, hamuba mondták a macskára. Te szállj fel a kaját. Azt hiszik, hogy parázsodra gyúlnak, te megmarod ők. A csacsi belém rúgott, a kakas megmart. Hát ez szörnyű. Ilyen dolgok történnek. Na jó van. Térjünk vissza a valóságunkba, jó? Vegyél be valamit, mert az elmúlt egy óra az. Szerda van, 7 óra 53 perc, és nem most teremtettek bennünket az összes emlékünkkel együtt. Mit szoktunk ilyenkor csinálni? Játszani. Inni még egy kávét. Inni még egy kávét, és Óven bácsival, Beru nénivel játszani, úgyhogy valakivel már is játszunk. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Jó reggelt! Az erő legyen veletek. Ó, egy normális hang, ami visszahúz minket a valóságba. Ez jó? Ez nekem ilyenkor egy kapaszkodó. Egy hang. Ugye? Ami a kapcsolat a külvilággal. Ne velünk legyen az erő, veled, neked kell. Igen. Óven bácsi, a stílusosan csak ez megy. Az egyébként abszolút így van. Zsolt, hello, honnan hívsz minket? Szervusz, útról hívok, útban vagyok munkahelyemre, most éppen Budapest 13. kerület. De szép hely az, onnan indultam. Gyönyörű a Váci út. Gyerekek, ha Budapest, akkor vagy Lőrinc, vagy 13. kerület. Ennyi. Az a Pasarétről, vagy Óbudáról, vagy nem tudom, az elmúlt másfél évben nem telefonált senki. Egyszer volt egy óbudai hallgatónk. Nálad is vannak mindenféle állatok a kertben, vagy esetleg olyan állatok. Lakásban van. Laksz, hogy társasház, vagy panel, ahol nem lehet? Ne, vannak állatok. A macska tegnap hozott haza épp egy egeret, amúgy meg két tacskó, néha egy-két veréb. A rókák már nem tudnak bejönni a villanypásztortól, de ezen kívül más most nincsen. Ja, áramot vezetél a kerítésbe. Véded a cseresznyefát. Nem, a tacskót védem a külvilágtól. De nem a külső kerítésedben van áram, tehát nem ott, ahol gyalogosok vannak, nem? Vagy... Nem. Uh-huh. A szomszédok fele, illetve a mező fele, így kilakunk a ja, ilyen kis villanypásztorszerű. És ilyen kis villanypásztor, igen, mert a tacskó előszeretettel bontogatta a kerítést, és hát más megoldás nem volt, így a kerítés visszacsíp, és épségbe maradt. Hát ja, igen, az emberre nem veszélyes persze, hát ez ilyen x-ezer volt, és akkor kicsit az csak... megugrik. Igen. Hát akkor te rendszeresen látsz ilyen kis madarakat, ilyen karvajt, meg őrivet, meg szajkot, igen, meg ez a nagyon durva a külföldi madár, a vércse. Mert most írt az egyik hallgató, valószínűleg az volt. Nagyon durva, igen, néha átrepül Szlovákiából, de inkább Csehországban. Na figyelj, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi, Beru néni, jó? Zsolt, hallgass meg. Rendben. Aha, nézd oda, lehet hallgattak. Igen, fénymásolnak, nézd meg, rákaptak a 10 000-esre. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj. Külföldi, az biztos, igen. Megismételjünk. Jó, mutatjuk még egyszer, figyelj. Nem nehéz.
esetleg fekete volt és fehér operáltatta magát. Jó, jó, nem vagy. Ez, halló. Jó helynek szumálsz. Valamelyik Michael talán. Így van, jó, az nekünk, így van. Mekkora muzika, gyerekek, zseniális. Könnyű volt segítséggel. Könnyű volt, igen, ez a Thriller Michael Jacksontól, és ügyes is vagy. Ki segített, Zsolt? Három segített otthonról. Ilyen a technika. Nagyon jó. Kisevettük a bögrét, ami azt jelenti, hogy megvan az ajándékcsomag. Szuper. Hogy tudod segíteni otthonról? Köszönöm. A Google-nek a csodás szolgáltatásával így egyszerre veletek beszéltem, és láttam azt, hogy ő mit ír nekem. De jó, hát gyerekek, ezek a multimédiás eszközök már. Zseniálisak. Zseniálisak. Már csak a tízezőzőzőzőt kéne tudni vele nyomtatni. Igen, te próbáltad fénymásolni? Próbáltam, igen. És? Amit az Anna mondott, kivételesen igazad volt, Balázs. De jó fej vagy. Igen, igen, jönnek én esemesek, bár sose értek veled egyet, de most kivételesen igazad van. Egyébként utállak. Igen. Nem, de... Szóval a lényeg az, hogy kér egy hiba üzenetet kapásból a kijelzője, ez egy 2 éves fénymásoló, egy japán, egy Konica Minolta, és valami olyasmit ír ki, most így nincs konkrétan a fejemben, hogy jogvédett elemeket tartalmaz, másolás a jogszabályba ütközhet. Tehát felismerik a japán fénymásoló. Ha jól tudom, akkor konkrétan a hologram csík tartalmaz olyan elemeket, ami ahogy visszaverődik a fénymásolóban a fény a másolandó tárgyból. Itt nekünk három sárga pöttyöt írtak, és ezt megtaláltuk, tényleg van rajta három sárga pötty, hogy azt írták, hogy az a három pici pötty nem engedi. Igazából mindegy, és a lényeg, hogy nem lehet. Lehet, ezt nem tudom, de például konkrétan nem szükségünk volt, másoltunk egy ügyfélnek valamelyik arab országnak az igazolványát. Aha, jó, ne keverd magad nagyon bajba, itt amiben vagy. És arra is ugyanezt írtak ki, tehát nem lehetett lemásolni például azt se. De mit akartatok? Mi volt az? Valamelyik arab országban kiállított ilyen hatósági igazolvány. Tehát aha, kellett volna neki vízumhoz, vagy nem tudom mihez. És, nem sikerült ez a lényeg. Aha, a fedőneves sakál. Vagy dubajozás. Jól van. Oké, Zsolt, köszi, hogy játszottunk, küldjük neked az ajándékcsomagot, benne lesz minden, ügyes voltál, gratulálunk, ciao, szép napot. Szia. Hello. A nagyon modernek meg lehet, hogy már a teket is rögtön tárcsázzák, nem? Ugye rátördek a maszkos emberek. Arra beülnek aztán, hogyha szerencséjük van, és nem fordítva vették fel a maszkot, látnak is. 2 perc már pontosan 8 óra van. Ákostól meghallgatjuk a legfrissebb híreket, mi pedig jövünk a hírek után. 8 óra múlt pontosan 13 perccel, jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Itt vagyunk, folytatjuk, szerda reggel van, csendesen ébredezik az ország. Egészen, hát hogy is mondjam, tulajdonképpen nyugi van az utakon, nincs komoly baleset, legalábbis hatalmas nagy dugó, kisebb balesetek vannak, de mondhatni, hogy egészen rendben indult a szerda reggel. Gyorsan egy-két közlekedési hírem, 2-es Dunakeszinél Pest felé karbantartás folyik, alakul a sor, ezt Toma Boti küldte nekünk, aztán 18. kerület Méta utca elesett az M5 felé. Igen, hát hogy nincs dugó, azért az túlzás volt tőlem. 4-es koccanás, ezt Kriszta küldte nekünk, valamint Budakalászon a régi 11-es főúton is baleset van, még nincs nagy dugó, de alakul, ezt Kriszta küldte nekünk, köszönjük szépen. Aztán Trafia 66-oson Gödre belterületén, egészség Gödre, ezt ma reggel is megkaptuk, nagyon klassz és nagyon szellemes, valamint az M6-os 42-es kilométerénél csak úgy, mint minden reggel, ma is fotóznak. Ez jött SMS-ben. És a televízióban milyen nosztalgikus hangvételű képsorokat mutattak, láthattuk Évát és Ádámot a Neoton familiából a szőlői bazárban sétálgatni kéz a kézben. De szép idők voltak. Hát az sem ma volt, igen. Legendás idők, hát igen, a felvétel minőségéből. Igen, a Neoton familiában, nagyon kedvelem őket. Ez egy nagyon jó időszak volt. Nézd, de ki meg, Ádám ugyanúgy néz ki. Gyerekek, Ádám nem öregszik. Nem. Egyébként, azt kell, hogy mondjam. Nem? Kis körszakák, kis napszemüveg, de nem öregednek. Ők nagyon, nagyon jók szerintem, még mindig. Ugyanolyan jó bulikat csapnak. Igen. Itt lehet rajta mókázni. Kicsit már jobban sodít Carlo Pedersolira, mint... Szemét vagy. Végre nem én, végre nem engem írnak meg, hogy... Ja, igen. Végre nem engem írnak meg, hogy éppen kinek szóltam be. Na. Úgy is azt írják, hogy te tudod. Gyerekek, én hetek óta senkinek. Hetek óta tényleg, jó vagyok. Mégis jó fiú lettél. Jó fiú vagyok, gyerekek. Fiaka, elég volt. Szerintem ennek a régi Balázs lesz, meghalt, ez egy új hogy Balázs. Valamelyik nap így kapcsolgatok a hajnalban, majd így a különböző csatornák között, hogy keresek hangalak alatt ilyen pikás vagy éppen véres filmet, és egyszer csak meglátlak majd, ahogy ott a vidám vasárnap. Te is nagyon vidáman ott abszolút. Bayer Friderikával együtt énekelek. És dicséred az urat. Én simán
Feltett kézzel, igen. Hát mindannyian ugyanarra a hegyre szeretnénk feljutni, csak más úton indulunk el. Hát, ez a lényeg, hogy a hegytetőn találkozunk. Csak induljunk el valamelyik. Igen. Na mondtad, Feri, hogy mesélni akarsz valamit. Kérlek, szépen említettem már nektek, hogy a 40 évet betöltött férfi embernek időről időre egészségügyi szűrésre kell mennie. Bizony. Befizettem egy csomagra, mert úgy éreztem, hogy mondom, itt az idő, nézzünk át mindenféle dolgot. Egy nagyon helyes budai kis ilyen vizsgáló központba mentem el. Aranyosak, kedvesek, töltse ki. Már ott néztem a papírt, hogy van-e olyan betegsége, amit titkol, tudod, ezeket ki kell tölteni, majd orvosság, abban, gyógyszer, igen, kábítószer abban az esetben, hogyha vizsgálat alatt eszméletet veszik, itt értesítsünk. Itt egy kicsit megremegett a lábam, de és hát beírtam. És beírt a Zsűlt. Mert mondom, hogy úgyse jön értem. Ez a kis komplex szűrőcsomag tartalmaz egy csomó ultrahangot, ezzel kezdtük. Bementem, egy nagyon helyes középkorú doktornő fogadott, és... Ez ilyen Managher szűrés, annak az a neve, nem? Talán az egy kicsit még komplexebb. Az még komplexebb, ez egy ilyen 40 éves kor fölött ajánlott szűrő csomag, mondom, hogy mi van benne, egy ilyen tüdőcét. Hát miért nem az 50-esre neveztél, mert közelebb vagy az 50-es. Nem vagy az 44, vagy ja, akkor még nem. Haloka, igen, tüdőcét, vér, vizelet, és egy csomó ilyen ultrahangos vizsgálat, ezzel kell kezdeni. Egy nagyon helyes középkorú doktornő van, aki ért ez a dologhoz, és egy titkárnő van mellette, egy asszisztens nő, aki írja az eredményeket. Ő egy fiatal, nagyon helyes, nagyon dekoratív, kedves kis hol van ez volt. A hely? Majd elárulom. Sose tudom, hogy jó-e vagy nem, ha egy ilyen asszisztens nő van előbb-utóbb azért a cégem. Azt gondoltam én is, hogy jó, egy darabig. Na, bementem a vizsgálóba, mondta a doktornő, hogy akkor vegye le az inget, feküdjön föl, tudja most ahhoz, hogy az ultrahang működjön, kell ilyen zselét nyomkodni rá. Hideg és kellemetlen. Ehhez meg kéne fordulni a Rákóczi úr, még nem az a vizsgálat. Igen, és tolja le a nadrágját. Nem, ez nem volt. Megnézték a nyakiütőreket, mi van itt, lecsusszant a hasamra a néni, ott akkor mondta, hogy ilyen májat nagyon rég látok. Annyira nagy. Csodálatos. Nem, mondta, hogy sem. Egy 50-es férfitől ez. De én csak megy. Ja, hát van. Úgy is mondhatnánk, májzsugorodás, gyönyörű. Nem, semmi baja nincs. Csillivilli, máj lépvizsgálat másik oldalon. Lép, gondolom. Lép, vesék, majd lecsusszan, ugye, prostata. Aha. Azt is meg ultrahangozza föl. Ja, ultrahang, az humánus. Ultrahang, azt mondta, hogy soha még ilyet nem. Törölje le magáról a zselét, mondta a doktornő, és vegye fel az ingét. Hú, mondom, végre. Ennyi? Várjál. Ja, ernyőképszűrés is volt? Igen, ernyőképszűrés. De akkor mondták, hogy húzd félre az aranyalfa. Ez az aranyalfa jelet, igen. A bizsú aranyakláncot vegye le, Ferenc, ami fennmarad a bizem. Húzik. Maga után lebeg. Tehát itt jön el az a pillanat, hogy mégiscsak kellemetlen, hogy két nő előtt fekszel így félmeztelenül. De felsóhajtasz, hogy vége. Hogy vége? Mondtam, hogy köszönöm szépen, melyik a következő állomás, hova menjek át, mert ilyen külön vizsgálók vannak, és mondta, hogy sehova ne menjen, mert itt folytatjuk, tolja le a nadrágot. Ajajajajaj, de rosszul hangzik ez. Jaj, de rosszul hangzik. Hogy de hát mit érdi, zület, vagy ezt nem szokták ultrahanggal. Nézd a tattert, ott érdi zület. Mondom, hogy fáj-e, és én hát tolja le, letoltam a nadrágot, ott állok a gatyában. Meg... Boxer vagy ilyen fecske? Boxer. Helyes, jó. Nem áll. Nyugtass meg, hogy nem box, áll. Jó. Azért nem akartalak megbántani ezzel a kérdéssel, csak tudom, hogy valaki fecskét hord, ezért bíztam benne. Engem nem bántottál volna, meg én mondtam volna, hogy fecske. Bíztam benne, hogy 2-1-re hozzuk a boxer versus fecske arány, de akkor hoztuk. Jó, így van, náluk ez van. Karvajok vannak a kertben. Fecskék. Igen. És? Rajtam az ink, fölveszem, mondom, letolom nyilván. És akkor mondja, hogy ne csak azt. Ne! Hanem, Jézusom, hát mondom, miközben ott ül egy... Hogy ott ül, két hölgyel vagyok bent. Az tolja le a nadrágot, letoltam térdig, azt mondja, de ne csak azt, hanem a kis nadrágot is. Ne! Nézek így magamra, mondom, van rajtam még egy rövid nadrág, de nem, hogy ő a gatyára gondolt. De mondom, hogy mit tetszik csinálni. Azt mondja, Here ultrahang. Ne, Jézus Isten, nem olvastad el az apró betűt, mondom, hogy ez benne van a csomagban? Ez bónusz. Csak láttuk a műsorra, Feri, hát ha már itt van, megcsináljuk. Tiszteletünk jeléül. Hogy mondom, ez így, tehát hogy ez része? Aha, gondolom, hogy van a Here viszértágulat, ilyeneket néznek. Igen, igen, tehát nagyon hasznos, csak nem készültem rá. És ugye ott ül egy kis fiatal hölgy, aki... Már még csak köldökig zuhanyoztál, vagy hogy érti? Ha készülsz, megborotválod, hogy mit csinál? Ilyen volt. Kiírtod az Amazon azt, hogy hozod a csempét? Gyönyörű volt, gyönyörű volt. Ha nem, maguk a... Tehát a
az acsi rész, az gyönyörűen minden meg volt csinálva, csak nem készülsz rá. Épp kérdezni akartam. Plusz akarod mondani, hogy a kis hölgy is marad. Tehát, hogy így megkérdezni. Az nem jó. És az ő marad, jó. Mert ő az, aki ugye az ultrahangnak a méréseit, azokat rögzíti. Meg hogy ne legyen szexuális zaklatás. Igen, benn van egy harmadik. Ja, hogy az azért van. Nem, hogy gyógyászatoknál, gyógyászati vizsgálatokon, terhesszűrés, ott bent van ugye mindig. Képzeld el, hogyha felkirat vala sikít az vaj. Feljeletek mindenki. Beperelem magukat. Engem itt megzállok. És ha fogtam magam, letoltam a gatyát. De várj, menjünk bele a részletekbe. Állsz egy kicsi ingecskében, letolt gatyával már eleve úgy, hogy kint maradt a méltóságod ugye az előszobában. Az teljesen letolod a kis boxer alsódat, takarod a kis csomagot, fekszel az ágyon nyomorultul egy hideg rendelői szobában, vagy állsz vele szemben, hát és odalépsz az ultrahanghoz. Egyelőre állsz, mert ugye úgy tudod letolni az letoltad, alsomat. Vagy letoltad, de takartad. Mit csináltál? Letoltam, és szerencsére az ingaszt takarta, tehát egy kicsit így ellazáztam a dolgot. Oké, kérdez a doktor, hogy hol van, ha nem látod. Izgulunk. Azért a cekrény mögül. Mert csak azt akarom mondani, hogy az a férfi, aki látott valaha ilyen jellegű felnőtt filmet. Felejtsd el minden. Hát állítólag te mesélted a múlt héten, hogy ahogy a doktornő és az asszisztensnő ápolás alá veszik a férfi pácienst, nem létezel. Tehát behúzódik, érted? Visszafelé megy be. Tudom, sárpely kutya lesz. Sárpely, így. Pici sárpely. Így az orra. Ferenc, többet gondoltunk magáról. Na, és akkor ezután jön a történet, hogy a doktornéni főhúzza a gumikesztyűt, mert mégiscsak olyan résznél van, azt mondja, hogy feküdjön le. Lefekszel, nem takarod, mert ciki. Akarod, leteszed magad mellé a két kezedet, picit fölhúzod az inget, hogy lássa, hogy neked az ott van. Elmondva is szörny. De nagyon komolyan. Nem akarod fölhúzni, hogy kint legyen az egész. Tehát félig takarod, majd jön a néni, a doktornéni három darab ilyen papírtörölköző darabot letép, kettőt föltesz a combodra, egyet pedig magára a péniszre, bocsánat, ez nem csúnya szó, orvosi, nekem is ezt mondták, hogy és mondja, hogy fogja meg a péniszét, és húzza maga felé. Jaj. Mondom, doktor. És személy, inkább nem megyek menedzser szűréssel, aha. Komolyan mondom. Nem így szoktuk csinálni. Elkéreztem, ilyen, mert nagy húzakulás lesz. Atya fogja Isten. Meg, ugye fekszel hanyat, tudom. És magad felé hozod, húzod a cerkát, úgyhogy a kisimuljon az acsi, és ekkor következik a kis tubus, amit te már az előbb említettél, ami hideg. Ja, ismerem. És így magasról. Miért nem melegítik? És miközben egyébként ott ül a szerencsésebb helyzetben egy nem túl szép, de szerencsétlenemnek egy egészen csinos kis asszisztensnő, aki közben úgysem, te nem figyelne gépel, nyilván nem figyel, mert a századik vagy, de azért ugye és, hát... És amit eszedbe jut rögtön a szerencsés páciens 3D animációs film, amit nem... Igen. Tehát őket, figyeljetek, őket ez tökre hidegen hagyja. Tehát én láttam mind a kettőn, hogy hát írva. Már nem az a baj, a hideg a baj. Ja, a hideg. Mert hogy én is átéltem már ezt az élményt, és akkor ugyanez, az egész ilyen sztori volt, jó, mondjuk ott kevesebb volt a csinos fehér személy, de ez a hideg zseli. Miért nem lehet megmelegíteni? Én szerintem komolyan, csak nem is komolyan. A hideg zseli a legdurvább. Hát, eleve a méltóságodat ott hagyod, fekszel, letolt kis gatyába, kis mert összetöppet. Mert te nem úgy reagálsz a hidegre, ahogy én. Az összetöppet kis zacsiddal ott nyomorúságosan ott fogod, szégyellős vagy, takarod, neki a századik, neked az első. És akkor meg volt a Here Ultrahang, ráteszi ezt a kis ultrahanggépet, húzogatja. Fogod a cerkát, ő ugye az alsó része rá a zselét, fogja a kis gépet, és ő tök normálisan, tehát tényleg orvosi szemmel megnézte a Here, jobb Here, bal Here, minden rendben, közben az asszisztens lány. Két kis mazsola. Igen. Két kis asszuszőlőszem. A mazsolában. Közben ő beírta, hogy akkor... Asszuszemek, ezek Ferikém, asszuszemek. Írta mellékhere, egészséges, mit néhány milliméteres, kész. És utána kapsz még hogy hívják ott? Tudom, papírt. Töröld meg, állj föl, tudom. És az. És ott jön a java, hogy még fekve megtörlöd magad, takarod a papírról a cuccot, és elérkezik a pillanat, amikor föl kell állnod. Föl kell állnod. Kis gatyádban botladozol. És ráadásul nem tudod letörölni rendesen, és egy picit ilyen ragadós az marad. Ragadós, igen. És nem tudsz merre fordulni, mert vagy a doktornő felé, vagy műszerrel, vagy az asszisztensnő felé. Jó, de utána láttad az eredményeket, és be volt írva a megfelelő rubrikában, nyilván a 8 puttonyos. Tehát, hogy onnantól kezdve már örültél. Az 16-os, az késői születelésű. Jaj, hát tudom, szörnyű. Gyerekek. Igen. Klasszik középkori sztori egyébként. Klasszik. Tehát amikor már nem arról beszélnek pasik, hogy ugye mit tudom én, mi volt az edzésen, hanem arról, hogy mit fáj reggel, ha fölkelsz, és mi volt és mi a prosztata szűrésen, mi volt a here szűrésen, a viszértágulatot, hogy van egyébként, picsit. És találkoztok baráti társaságban, és kicsit már mindenki ezt beszéli meg, hogy
mi van, a másik, mit tudom én, viszért águlatával. Azért vagyunk be azért, de persze viccesen beszélünk róla, meg mulatunk a szituáción, de azért egyrészt egy kicsit kellemetlen, másrészt meg egy nagyon fontos dologról van szó. Hogyne. Tehát, hogy ez egy véresen kell. Komoly dolog. Igen, egyébként. Gondolj bele, a nőknek is milyen kemény. Tehát gondold, hogy a nő is bemegy egy szobába, hát a nőgyógyászati vizsgálat, ott van egy pali, nekik, a nők érdekes, jobban szeretik a palit. Engem jobban frusztrál, ha nő van ott, tehát én is jobban szeretem, ha férfi urológushoz megyek, mert volt ilyen. Én nem akarnék. Komolyan? Csak nőhöz. Csak férfi. Hát ahogy a nők férfihez mennek, ugye férfi nőgyógyászhoz, szerintem a férfi egy nővel találja meg. Aha, jobban. Meg a férfiaknak jobb a humoruk. Például én majdnem nevettem, amikor megkérdezte, hogy trimmel vadon úr, vagy még nem nő rajta szőr. Igen. Mi történt a rúgban? Igen, jó arc. Erdülőkorban vagyunk. Még mindig. De hogy képzeld, a nőknek is milyen kemény. Tehát, hogy bemész, és akkor ott levetkőzöl, felfekszel, terpezben, egy idegen férfi előtt, ugye, szörnyű egyébként, nyilván el kell menni, szétteszed a lábakat, és egy idegen pali ott benned, ugye, hát tulajdonképpen mindenféle hideg eszközökkel mattatod a nőknek, még durvább. Mert nekünk csak fizikailag a közérzet rossz, mert fájdalom nincs, igen. De a nőknek, hát én mindig kérdezem a Vikit, hogy bír, és nektek jobb a pasi? Jobb, igen, szerintem. Komolyan, én voltam női nőgyógyásznál, és nem jött be, és férfi nőgyógyászhoz járok. Nincs egy ilyen, hogy látod a szemében néha megcsillanni, hogy te, mint nő, mondjuk nem. Nem néz úgy? Soha? Nem, soha. Nem. Tényleg nem. És te is jobb, hogyha, hogy mondjam, én próbálok mindig elvonatkoztatni, mert az emberben azért mindig ott van, hát azért csak egy ellentétes nemű ember. Hát igen, meg. Levetkőzöl. Felfekszel, ott van. Igen, hideg műszerek ott jönnek, mennek. És mégsem jobb, ha nő van. Nem. Aha. Nem, ez nagyon érdekes, sokkal megértőbb egy férfi, sokkal jobban meg lehet vele beszélni olyan dolgokat, legalábbis én így vagyok vele, aztán biztos lesz olyan nő, aki majd írja a falra, hogy hát már pedig neki a női nőgyógyász. Persze, mindenki ezt eldönti. Nem nekem tudom, például az urológián sokkal jobb, hogy pali van. Mm. Tehát, hogy az sokkal jobb. Nekem mondjuk még írt SMS-t is utána, hogy... Na, hát igen, na, kicsit tovább gondoltátok a bulit. Ha nem voltatok még prostata masszázson, nem tudjátok, mi az igazi fájdalom. Hogy ne ijedjek meg, ha valami történik, azt ő csinálta a pici ujjával. Ujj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 j
Nem vizsgálaton, amikor egy pillanatra csak megérinti, hogy be van egy gyulladva, hanem masszázs. Én emlékszem, mikor mesélted, hogy jártál. Nem egy pillanat volt, mert közben kapott egy telefon. Nem éltetek igazán. Doki, letenné, vagy kivenné, vagy valami. Ahogy mondott a doki, hogy ha nagyon fáj, üvöltsek nyugodtan. Van, aki elájul, van, aki üvölt, van, aki a falat kaparja. Mondom, doktor úr, négyen látták, hogy bejöttem, mondom, azért az nagyon kellemetlen lenne, ha üvöltek. Azt mondja, fél perc, 10-től visszaszámolok. Jaj. Azt mondta, hogy annyira fog fájni, hogy ilyen fájdalmat még soha nem érzett. Mondom, doktor úr, magas a fájdalom küszöböm. Aha. Jó, hogy akkor térdeljen föl az ágyra. Ezt hallod? Csattan a gumikesztyű. De már ez megalázó, térdelj föl az ágyra. Azt mondta, hogy üvöltsön nyugodtan. Jaj. Fél perc, visszaszámolok. Nagyon fog fájni, és ezt így előre elmondja. 30 másodpercről visszaszámolt az... Nem, 10-től. Jó. Felfekszel az ágyra, feltérdelsz, eleve az, hogy feltérdelsz, szembe veled a fehér csempe, amin kicsi Miki egerek. Tehát az egész nagyon szürreális. Jézusom, ez egy gyerekrendelő volt. Letolt nadrággal ott vagy, ő némi kis vazelinnal turbósít, és azt mondja, hogy akkor most jön, de készüljön. És elmondta nekem előre, hogy soha semmi ennyire nem fáj. Megérkezik a prostatázthoz, és a jobb kezével megfogja a válladat, hogy ne tudjál elmenekülni. Jaj! És fél percen keresztül ilyen fúró, nyomó mozdulattal, amennyire bírja, a mutató ujját tolja bele a prostatádba, ugyanis mi történik, ezt a szivacsos kis tesztet ki kell üríteni. Figyelj, nekem annyira fájt, hogy konkrétan leizzadtam. Nézd a fiúk homlokát, Jani, törölve. Fél percig tart, soha ilyen fájdalmat még nem éreztél. Soha. Nekem semmi nem fájt, az egész életemben ennyire. És utána mondta, hogy ha valami még utána történik, mikor pisilsz, akkor nem kell megijedni, ezt ő csinálta a pici ujjával. Oh. És annyira fájt, hogy amikor én végzett, akkor mondom, doktor, köszönöm, csodálatos volt, lefeküdtem a kőre, és feküdtem egy percet a kövön, lent a rendelőjében, egyedül volt. Nem volt, letakartak a bátyával. Nem egy fekete nejlonnal. Ott egy déciabos gofrit, persze. Figyelj, arra készüljetek, srácok. Arra készüljetek. És azóta, hogyha a gyerek Miki Egeret néz a tévében, valamikor elálljunk. Mindig felüvöltek. Igen, ránézem a képen, és...
és fekszel a kövön. Semmi. Ha valaki arra megy, vagy ha mentek, jusson eszetekbe, amit mondtam, nem fáj annyira. És többször is kellett menni? Egyszer kellett csak menni, igazából vissza kellett volna menni még egyszer, de nem. Azt mondtam, hogy most egyelőre akkor szedjük az elvitamint, aztán meglátjuk, mi lesz. De hogy te, én értem, mit mondasz, a méltóságodat otthon hagyod. A méltóságodat, és utána ilyen nagyon nyomorultul egy papír törlővel még itt kicsit... És mondja, hogy ne húzza fel egyből a nadrágját, te ott vagy leizzadva, támolyogsz, annyira fájt, mint semmi egyébként, tehát tényleg a sírás kerülget, és akkor letép neked három ilyen papírtörlőt, és ezt így a kezedbe nyomja, igen. Tudod, te meg ilyen nyomorult ilyen bácsi, és kicsit még így törlöd a vazelint, meg hát minden, ami ugye ott van. Csodálatos. Ez abszolút átélem, mert nőknél például a hüvei ultrahangnál van ugyanez. Hát hasonló, ott is úgy gondolják a papírtörőt, és az az ember, aki megcsinálta ugye a nőgyógyász ül veled szem, és le kell kecmeregned arról az ágyról, és hát ugye hát a zselé. Igen. Azt mondja, te nem csináltad azt, amit Balázs, hogy kijött a rendelőből, már végignézett az ott ülőkre, és azt mondta, hogy hátramutatom magam, meg beszólt az RTL-nek. Mondta, hogy van, aki üvölt, van, aki elájult, és azt mondta, hogy azért kell, nagyon érdekes dolgot mondott, hogy nem lenne ennyi prostata rák, meg prostata megbetegedés, ha az urológusok egyébként ezt bevállalnák. Ugyanis mi történik? Az antibiotikumot kapsz prostata gyulladásra, milyen szivacsos, barlangos test, ez nem írtja ki mindenhonnan. És a prostata rák azért van, mert az urológusok nem csinálják lelkiismeretesen, tisztelet a kivételnek, a prostata masszást, mert nem szeretik. Aha. És mindenfélével kezelik, antibiotikum, stb., de ha évente mondjuk 45 fölött elmész évente egyszer, és ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyen szivacsot, és azt te kinyomkodod, és onnan kijön a barlangos kis részecskéből minden, akkor a prostata folyadék tulajdonképpen megindul, és hát tisztul. És ezért kéne minden férfinek 45 év fölött elmenni. És az elsőre a vendégeim fáj, vagytok, mindig jó? Mindig fáj, vagy csak ha gyulladt? Hát ezt nem tudom, de... De biztos nem jó. Gyerekek. Tehát nem kívánod. Igen. Na mindegy, írjanak nekünk hallgatóink, jó, hogy kinek mi volt a legdurvább. Igen, ki látta már még ki látott már még, ki volt ugyanebben a rendelőben, ki volt már here ultrahangon. Női hallgatóink is, tényleg, hogy mi szerintük a legdurvább vizsgálat, mi történt velük, mit kellett csinálni, nő volt bent, férfi volt bent. De nem fájdalomra mondod, ugye, hanem ilyen Hogy amikor tényleg te nőként levetkőztél egy ultrahangon, és jött a pali, amikor férfiként elmentél, és ott álltál a kis gatyádban, fogtad a kis csomagot, és herevisért tágulatot néztek. Hát figyelj, tehát a legkellemetlenebb vizsgálatot keresünk meg mindenkinél. A hallgatóink nagy többsége legalább egy ilyenen túl van. Főleg, ha nő, hát ott meg hát nőgyógyászati vizsgálat. Hát töltik föl folyadékkal, és akkor utána tudod ott... Kolohidroterápia. Ötször voltam, meséljek róla. Jaj, beteg vagy. A kíváncsiságból mentünk el, én jártam le egyedül. Korodhoz képest egész jól nézel ki, de... Gyerekek, azt az indiaiak is csinálják. Kolohidroterápia az, amikor meleg vizet engednek be a bélbe, és keringetik. Na, az még egy szép történet. De mi egy másik kultúra vagyunk, mi el vagyunk ennélkül. Jó, tehát a legkellemetlenebb, legdurvább orvosi vizsgálatokat keressük, és várjuk az SMS-eket hallgatóinktól. SMS számunk 06 745 000. Jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan 2 perc múlva. Olyan dolgokról beszélgetünk, ami nyilván kellemetlen, ha az ember ezt hallja, de közben elkerülhetetlen, és hát mindenkinek van ilyen története. Vagy azért, mert egész egyszerűen a méltóságát tényleg jobb, ha otthon hagyja, és túlesett már nőgyógyászati szűrésen, nőként is vizsgálatokon, vagy férfiként, vagy rettek, hogy ez előbb-utóbb megtörténik, de sajnos, és ez nem is egy korbéli sajátosság, egyszer lehet, hogy 20 évesen esel át olyan vizsgálaton, vagy 40 évesen. Feri elmondta ugye, hogy ilyen menedzser szűrésszerű dolgom volt, és teljesen váratlanul megrepték egy spontán here ultrahanggal. Jó, és esett aztán már a végére, csak nem tudtam, hogy mi a rendes viselkedési mód. Ilyenkor igen. Olvasva az mi a fenét kell csinálni? Én nagyon jól jártam ezzel az egésszel. Isteni szerencsé volt, igen. És arról beszélgettünk, illetve pontosabban arra kértük hallgatóinkat, hogy küldjenek nekünk SMS-eket, hogy nekik mi volt a lehető legkellemetlenebb orvosi vizsgálat, ami vagy azért volt kellemetlen, mert egyszerűen méltóságon aluli volt, hogy 8-an vizsgálták egyszerre, vagy bejöttek, vagy annyira fájt, vagy pedig annyira durva volt. Hát van egy-két kemény SMS. Kedves Balázs, most vettem észre, mennyire szórakoztat, ha a szenvedéseiről beszél. Ha van egy jó katéteres vagy beöntéses sztória, kérem, meséljen még. Van, egyébként van. Van, kolohidroterápiáról tudnék mesélni, azon sírnátok egyébként, hogy ott mi történik. Hólyag tükrözés. Amikor a hímvesződön keresztül feldugnak egy kis tükröt. Jézus. Gyerekek, ezek orvosi vizsgálatok, erre lehet, csak hogy képzeljen. Hát igen, képzeljen, ebben semmi durva nincs. Hólyag tükrözés, a hímvesződön keresztül feldugnak egy kis tükröt. Ne ismételd. Végbél tükrözés hasonlóan kellemes élmény. Csak imádkozunk, hogy ez velünk ne történjen meg.
Lehet azt már altatásba kérni, lehet, ugye? Lehet altatásba kérni, igen, igen. A gyomortükrözést és a végbéltükrözést is. És a szerencsés, hogy akkor egyszerre megcsinálják a kettőt. Komolyan mondom, altatásban. Ilyen nem mély altatás, hanem ilyen kis felszín, egy fél órára kis elbódítanak. Lenne sztori. Fölébredsz, akkor... Lenne sztori. Igen, átéled az egészet, a maga összes fájdalmába, és utána elalszol. Tudod, amikor rosszul lövik be az adagot. Végigéled az egészet. Iszonyatosan szemezsz, és utána elalszol. De, tudod, és rémálmaid van. Azt mondja, hogy tükrözésen voltam, előtte beöntést kaptam, a WC-ben esett meg a dolog, amikor vettem vissza a nadrágot, kijött egy beteg a mellettem lévő WC-ből, csak úgy odavetette, hogy gyorsan jön mi, még jó, hogy szólt, mert elkezdtem vetközni. Épp az utolsó pillanatban toltam le a gatyám, a tükrözésen az asztalon pucsítottam az ajtó felé. Megszámoltam, 8-an jöttek ki be. A végén megkérdeztem, hogy a kilátás megfelelő volt, ezt András írta nekünk. Miközben én ultrahangon voltam nőként, csinálta a doki, közben telefonált az egyik kezében, közben a bennem lévő ultrahanggép a másik kezében, a telefonon pedig magát nem zavartatva 5 percen keresztül telefonált. Mondanom sem kell, az 5 perc nekem egy órának tűnt, nagyon kellemetlen volt. Egyébként nagyon jó doki, 2 fiamat nála szültem, ezt beaküldte nekünk. Aranyér műtét. 60 cm-es plazma tévén kell végignézned, 50 cm-re tőlem az egészet, mert a doki azon nézte a bekamerázott hátsómat, ha valamit nem látott. De hát, ez tényleg így van. Mennyi ezen nem voltam. Magadról? Ezen nem voltam, ott egy monitoron nézed, hogy most éppen... Kicsit. De ezt neked muszáj nézni, ezt nem elég csak ne, ő is azon nézed, jobban látja sokszor. Aha. És akkor vagy gyűrű, vagy lézer, tehát attól függ, hogy... leégetik szépen. Nagyon szakember vagy ezekben. Nem, nincs, ez csak, nem lekopogom, ez nem volt. Nem, hát valamikor raknak rá egy kis meggyűrűznek, ugye? És akkor ott elhal az ideg, vagy az ér tulajdonképpen, és akkor mint a köldök csonk így lesz. És akkor ott mivel oldod a feszültséget? Ez HD, vagy csak HD ready? A legszörnyűbb az volt nekem, amikor hereviszér tágulat, Feri, ez te vagy. Műtét, mert itt már műtét volt. Jött egy férfi nővér kezében egy borotvával, tehát egy férfi. Aha. Majd szólított, hogy menjek vele, mert előkészít. Mondtam neki, hogy már lekaszáltam a nádat, hagyjuk, de hajthatatlan volt, és nekiállt borotválni a tarlót. Engem ezért fizette. Igen, meg kell csinálni, főnök. De gyerekek, gondoljatok bele tényleg. Tehát amellett, hogy valóban szörnyű a sebesek, de hát azért ezen már legalább egyszer mindenki túl van valami hasonló orvosi vizsgálaton, amikor egy idegen pali egy borotvával a kezében előtte térdel a budin, és borotválja a cerkádat, és te állsz, nézel, beszélgettek, elnézel, nem beszélgettek. És ő pedig finoman egy kis borotvával leborotválja, hát hogy utána a szőr az ugye nehogy ott bemenjen, bent maradjon, esetleg bármit okozzon. Nekem sajnos volt ilyen élményem, akkor hölgy borotválta, és borotvahab nélkül tette mindezt. Ne, és ne nem vittél magadra egy kis segít. Egy picit meghúzta, mert menekülőre fogta a kis jószág. Menekült a kis tárpegy. Ahogy felé nyúlt, már próbált meg kisiglen a kezé közül, elcsípte a végét, meghúzta, és úgy szárazon, lendületesen 4-5 mozdulattal lehúzott róla. Jó, de nem szóltál, hogy legalább egy kis gélsz, vagy valami. Szólta volna, már végzett. És rettentő kellemetlen. A nőknek volt. Azért könnyű, mert ha izgulnak, ha hideg van, ugyanolyan. De egy pali azért, ha izgul, ha hideg van, ha stresszelsz, akkor azért jelentős eltérések vannak. Van. És akkor magyarázhatod, hogy izgulsz, fehessze, mindenki ezt mondja, semmi baj, János. Jó, lehet én ezzel is. Voltam. Mínuszgében gyorsultál? Igen, én konkrétan visszabújtam a csigaházba. Nézd, aki sárfej visszahúzódott a házába. Jaj, de kis szörnyű. Jaj, de kis aranyos. Mennyire klasszik 40-esek vagyunk, mindenkinek van már legalább egy ilyen sztoria. És ezek csak szaporodni fognak, gyerekek. Ilyen szűrés, olyan szűrés, ide kell menni, oda kell menni, nagyon szép. De neked miért? Mit volt? Ez egy... Visszér szintén? Nem, egy forrázásból kifolyó. Leforrasztod a golyzit? Ja, ezt mesélted? Persze. És akkor, de ez szörnyű kellene. De utána mit kellett borotválni? Hát az viszi a szőrt is, nem? Tessék? Utána mit kell borotválni? Hát egy részét. Egy részét vitte, a másik részét meg a hölgy. Aha. Atya Isten, szerencsémre, amikor a második gyermekem született, éjjel volt, és egy rezisztens doki volt ügyeletben, megvizsgált, majd nem tudta, mit érez, és a szülésznő is vizsgálatba kezdett. Ez szülésig persze többször vizsgáltak mind a ketten, miközben fájdalmaim voltak alapból. Így egy hallgatónk, aki szintén leányzó. Nekem volt vastagbél tükrözésem, egy olyan csövet csinálták, amiben VHS kazettát is tudtak volna cserélni. Még másnap se zártam rendesen. Írja egy hallgató. Az urológus dokim mondta, hogy volt olyan paciense, akinek prostata masszázs alatt annyira fájt, hogy az ágy melletti fellépőt elrúgta a gyógyszeres vitrinig, amiből kitört az üveg. Karcsi. Ezt nekem is elmondta az urológus, hogy volt olyan, akinek elkezdte és elájult.
abban a pillanatban elvágódott kész. A doktor? Nem, annyira fáj, annyira fáj. Jaj, magának ez fáj. Mondtam, hogy felnőtt férfi, 50 éves, hogy elmondja, hogy van, aki üvölt, a falat kaparja, és volt, aki elájult, elvágódott. Jézus. Hozzáért, és abban a pillanatban elájult, annyira, akkor a fájdalom. Úgyhogy, ha ilyenre mész, szóljál, elmegyek veled szolidaritásból. Igen. Ide jó, ha valaki ott van. Én tudom. Jó, ha valaki ott van. Az egyik vállalat majd Balázs fogja majd. Az egyiket a doktor, a másikat Balázs. Ide. Olyankor bárminek örülsz. Bárminek, hogy valaki tartja benned. Én viszem a kamerát. Köszi. De csak arc közelébe, igen. A legkelmeletlenebb az volt, amikor ott álltam deréktől lefelé pucéran, és a vizsgálatomat végignézte egy orvostanonc, aki nagyon helyes pasi volt. Ja, égett a fejem. Igen, nekem na, ilyen még nem volt, hogy bejönnek 8-an az ajtón. És nagyon helyes kis miniszoknyás, fehér köpenyes kis rezidensek. Jöjjenek, csak jöjjenek, nézzék. Meg. Nézzék ezt a gyönyörű herevisszér tágulatot. Nem zavarja, ugye Balázs? De hogy zavarja? Gabikám, jöjjön közelebb. Nem maradjon ki senki belőle. A folyosón rácsorog még esetleg valaki? Igen. Kati, jól látod hátul? Jöjjön egy kicsit közelebb. Ne legyen szégyellős, te meg fekszel az ágyon, igen, és a pokolba kívánod az egészet, és már nagyon mennél. Balázs, pirtalak a széfben. Legyen szíves, figyeljen oda az előadás. Nincs egy dedikált bögréd a csomagtartóban. Egyébként nyugi, meggyógyulsz hamar. Látom a felvételt, nem vészes. Ked volt ilyen, hogy bejöttek? Ne, tokik, nekem se volt ilyen. A viszeredhez képest nem is olyan nagy a fejed. Igen. Azt írja valaki, hogy a prostatamasszázs velem is megtörtént. 2 órát feküdtem otthon magzatpózban, a hüvelykujjamat szopogatva. Jó, na jó. Amíg a feleségem tejbegriszt főzött. Ja, nem, ez aranyér volt. Spontán aranyéret vágott ki a doki, amíg én az asszisztensével néztem farkas szemet markolva a Túró Rudit, írja egy hallgató. Gyerekek, szörnyű, napokkal később is eszedbe jut, hogy ott járt egy másik férfi. Tehát, hogy ez lelkileg is megtört. Tehát, hogy van egy lelki törés is ebben. Hetekkel később is még. Meglátsz egy férköpént, és felsikít azt, és ez nagyon kellemetlen a hentesnél. Nem. Ja, nem, tényleg, kicsit olyan, mintha megerőszakolnának. Tehát szörnyű. Egyébként elveszítesz valamit. Elveszítesz valamit, és ott vagyod a méltóságodat, és átlépsz egy másik korba, egy másik időségbe. Tehát az már nem csak a tiéd. Ott már járt valaki. Egyszerűen elképesztő, igen. Na jó, hát köszönjük szépen a történeteket. Ezek voltak a beolvashatóak. Nagyon sok sztorit kapunk, de hát nem mindegyik beolvasható. Köszönjük szépen. Játszunk, jó, oldjuk ezt a dolgot egy jó kis hármasugrással, már itt is van a játékosunk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggelt. Halló, sziasztok. Hello, ó, de kis meggyötört a hangod. Andi, szia, hello. Sziasztok. Honnan hisz minket? Nádudvarról. Nádudvar. Gyermekhangokat hallunk? Igen. Gyermek, egy. Egy gyermek, mekkora? 18 hónapos, ja, a dél. Akkor még otthon vagy vele, bőven. Igen, itthon vagyunk. És milyen? Fárasztó. Ebben a kérdésben minden benne volt, nem? Mondj valamit, ebben milyen? Minden. Fárasztó, fárasztó nagyon? Fárasztó, fogzunk éjszaka, nem alszunk. Napon sem. Már de te is, vagy csak ő? Csak, de hát tudod, ezt így szokták mondani az anyukák. Jaj, tudom, a hidegrázettől, igen. Most egy kicsit kakiltunk, fáj a hasunk, most fogzunk, és nem alszunk. Igen, ezt hallom a játszótéren, és a szőr feláll a hátamon, igen. Most egy picit bepisiltünk. Igen. Maga is anyuka, maga is, akkor nagy a baj. Most igen. Elmegyünk a családi pótlékunkért. Igen, most egy kicsit nyűgösek vagyunk, hasfájósak vagyunk. Na, nem tudjátok ti ezt átérezni. De hogy nem, csak én mindig egyszem. Látom, hallom. Én nem használok többet számot, de nincs ezzel baj. Oké, hát akkor gondoltad, hogy feldobod egy kicsit a napodat. Igen, már teljesen rákészültem, hogy a sapkassál az enyém lesz. Milyenek a kérdések, Jani? Hát, szerintem simán vihető az egész. Abszolút. Komolyan? Abszolút nem nehéz. Nem? Hát a másodikig el kell jutnod mindenképpen, ha a sapkát meg a sálat meg szeretnéd szerezni. Persze. És ugye a harmadik az pedig karácsonyfa dísz. Igen. Igen, na menjünk, jó? Így szól az első kérdés nyakbalkasztóért. Melyik filmben alakított Wesley Snipes egy félig ember, félig vámpír lényt? Penge. Így van. Így van, nagyon szép. Penge. Ennyi. Te jó vagy. A Penge trilógiában. Nagyon jó vagy. Mehetünk tovább? Igen. Így szól a második kérdés Klassz FM-es Morning Show sapkáért és sálért. Melyik ókori városállam uralkodója volt első Leonidas? Ne kapkodj, ez tudható, simán. Okori városállam. Így van, pontosan. Mindig csak Leonidas hozzák, de valójában ugye ő az első volt.
a sorban? Ó, nem tudom, hogy menjek-e a... Persze. Figyelj, ha biztosra akarsz menni, akkor Balázs is mindig azt szokta mondani, hogy érdemes megállni, ne, mert akkor már megvan. Menjél tovább, hiszen akartál. Ha biztosra akarsz menni, hogy legyen biztosan egy Klassz FM-es karácsonyfadíszed, azt csak akkor kaphatod meg, ha megcsinálod. Nem? Ja, de ha nem kérdezem. Tudom, de nem, ó, de szeretném. Akkor még de... ott a bum. Figyelj, ilyen karácsonyfadíszből érted lesz 10 családnak körülbelül. Az egyik te lehetsz. Vagy megállsz és elviszed a fixet. Inkább megállok. Igen, pedig nem nehéz. Nem. Ó, akkor... Fú, de hogyha nem fogom tudni, ez nem... Hogy várjál, nem, most, hogy látom, nehéz. Ja nem, nem, most ez nem, ez a másik kérdést nézek. Nem, ez nem nehéz, ez tudható. Figyelj, kézzel csinálják ezeket a díszeket, marha, melós, nagyon nehéz. Örülünk neki, ha nem viszed el. Jó, akkor neki megyek. Neki megyek. Nem biztos, elnéztem, ez másik kérdést néztem. Nem, szerintem állj meg. Állod a tegnapi adás menet van. Ez igaz, nem állj meg. A hét elején küldtem át a kérdéseket, basszus, ez nagyon nehéz. Andi, állj meg. De most már ne csináljátok. De nem, szerintem ezt tudnád. Jó, akkor megyek tovább. Andi, megyek tovább, de ha nem fogom tudni. Vidd el a fixet. De most komolyan mondom, miért kell itt reszkírozni? Andi, soha az életben nem tudsz ilyen karácsonyfa díszszerezni többé. Nekem minden klasszefemes dolog kell. Hát ez az. Még egyszer mondom, ez 10 embernek lesz az országban ilyennyi körülbelül. Jó, tovább megyek. De ha elbukod, nincsen semmi, Andi, most már megvan a fix, a sapka, sár és a nyakbak. Szóval állj meg, hagyd a fenébe harmadikat, vidd el a fixet. Most már tovább megyek, mert tovább megyek. Andi, most már mondjuk én is azt mondom, hogy megállnék. Aha. Igaz. Andi, hallgassam, állj meg, tényleg léci, állj meg, könyörgöm. Várjatok, látom a még kérdést. Ne csomagoljátok a sapkát, meg a sát, biztos, hogy elbuktam. Andi, látom a kérdést, a fene vigyel, állj meg. Milyen mély hangja van ennek a 18 hónapos gyereknek? És milyen jól beszél. Nem, ez az apukája volt, és azonnal álljak meg. Gyorsan véget ért a fogzás. Andi, az eddigi relikviáink közül minden megvan neked? Már összeszedted az összes Klassz FM-et? Hát, bőgzem meg. Minden majdnem. Na most képzeld el, hogy ez meg nem lesz meg. Tehát, hogy én nem állnék meg. Nem állok meg, tovább megyek. Ez szerintem óriási hiba volt, de te tudod, jó. Én látom a harmadik kérdést, fél, nagyon fogod várni. Menjünk, biztos? Jó, nem tudom. Kész vagyok most, látod. Azt tudod, hogy soha pedig többet... Pedig nem érzed, hogy segítünk? Soha többet nem fogsz itt állni a lehetőség kapujában, hogy megszerezd az exkluzív. Tovább megyek, de segítsetek most már, hogyha ilyenek voltatok. Óriási hibát követsz el. De ezzel most nagyon nagy hibát követsz el. Ott van a sapka és a sá. Óriási hiba. De akkor nézzük a harmadik kérdést, biztos? Jézusom, ez a harmadik kérdés? Igen. Azt. Én ezért mondtam, hogy álljon meg, Feri. Jó, akkor megállok. Ja, ez nem az, ízét néztem. Hát figyelj, erre én... Na, az utolsó, ha tovább megyünk, ha megállsz. Meg tudod csinálni, Andi. Meg tudod. De Feri, mit mond? Én azt, hogy meg tudod csinálni. Én azt, hogy akkor tovább megyek. Oké, te akartad. Így szól a harmadik kérdés, karácsonyfa díszért. Igen? Szerintem ez nagyon-nagyon nagy hiba volt. Hogy nevezik idegen szóval az őslényekkel foglalkozó tudomány? Ó, na... Úristen! Hát ott mondtam, hogy állj meg. Mondtam, hogy állj meg. Volt egy palantológus. Ezzel! Nem volt ez nehéz. Jaj, édes jó Istenem. A szülés se volt ennyire fárasztó. Ugye? Ugye? Pedig próbáltunk segíteni, hogy mit csinálj. Ügyes vagy, annyi ügyes nagyon vagy. Nagyon szépen köszönöm. Megvan a nyakbalkasztó, megvan a sapkasár és a karácsonyfadísz, jó? Nagyon szépen köszönöm. Küldjük neked. További szép napot nektek. Köszi, szia, hello. Ügyes voltál, puszi, hello. Ciao, ciao. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Hát tényleg az ember próbál segíteni, de hát nem hallgatunk. De nem hallják meg. Nem, basszus, nem hallják meg. Igen. Szerencséje volt, hála Isten. Na, ne felejtsétek el, hogy van egy fotópályázatunk a morningshow.hu-n, így készültök ki, aki a zárójelben egyébként így készültök ti címmel, és ugye mindenki kikészül, mindenki készül a karácsonyra, ezeket a pillanatokat lehet megörökíteni, és beküldeni a morningshow.hu-ra. Egyszerűen fölmentek az oldalunkra, és ott feltöltitek ezeket a fotókat, és az első helyezett 50 000 forintot nyer, plusz Morning Show-s meglepetés ajándékcsomagot, a második, harmadik helyezett is nyer. Lehet a fotókat nézegetni, szeretgetni, lájkolgatni, aki a legtöbb lájkot kapja, akinek a fotója, az nyeri a fotópályázatot. 50 000 cash. 50 000 cash, így van.
és a morningshow.hu-n, ha megnézitek, megtaláljátok, hol lehet a fotókat feltölteni. Úgyhogy töltsétek a képeket, mi pedig jövünk Ákos hírei után. 9 óra múlt 15 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri, hello Jani, hello. Hello. Jó reggelt. Drága hallgatók, itt vagyunk, és folytatjuk a szerda reggelt orvosi történetek után. Ugye Feri egy idézőjeles menedzser szűrése, nekünk remek téma ötletet adott, és hát arról beszélgetünk itt a hírek előtt, hogy ki milyen szörnyű orvosi vizsgálaton esett már át. Szeretjük, nem szeretjük, jó erről beszélni, hát nem. Van. Sajnos a legtöbb embernek van ilyen élménye, és hát minél idősebb, ugye sajnos annál több. Itt valaki írja, hogy úristen, 23 éves vagyok, ha ez várám 10 év múlva, inkább meg akarok halni. De azért ne, aki valaki van ebben. Igen. Szép is, már én úgy tudok fogalmazni, hogy nem az én herém, hanem a mi herénk. Bizony. De hogy a nőknek sem mennyire, tehát a nőknek sem könnyű, jött még egy nagyon helyes SMS, aztán tényleg zárjuk a témát. Terheléses kardiológiai vizsgálat, félmeztelenül kellett biciklizni 12 percig, nő vagyok. Növekvő intenzitással nagyon tekertem, a cicieim mindenfelé ugráltak, közben az orvosok pedig kibejárkáltak. Tehát na hát mi pont ilyen SMS-eket vártunk, és erről beszéltünk. Nem is mindig a legdurvább vizsgálat a legkellemetlenebb. Egy ilyen tekerés is tud nagyon méltóságon aluli lenni, közben tudod, hogy szükség van rá, de hát jönnek, mennek, nekik ez természetes, te pedig félmeztelenül hülyén tekersz ott, és a cicieid pedig önálló életre kelnek. És hallod, hogy az egyik orvos mondja a másiknak, hogy neked volt igazad, tényleg elhitte, hogy félmeztelenül kell. De az a 11. perc 50. másodpercében. Hihetetlen, ezek a menedzsernők bármit benyalnak, igen. Szóval, hát igen, izgalmas dolgokról tehát beszélgetünk itt a hírek előtt. Jöttek, úgyhogy a vidám zene alatt mind a hárman itt feküdtünk a padlószőnyegen, magzatpozban is az ujjunkat szopva. Majd, hát a prosztata masszázsra mentek. Na nézzük a közlekedési híreket, mi helyzet az utakon. M7-es Budapest irányába fehér transporterből mosolyt kérnek a rendőrei, Pacsi nektek, Balázs küldte ezt nekünk. Aztán csak úgy, mint minden reggel, ma is mérnek Pulán a 77-es főúton, méghozzá Tapolca felé haladókat egy fehér Fábia kombiból, Könyves Nándi küldte el nekünk, köszönjük szépen. Irgalmatlan dugó Pesszentlőrincen a 36-os buszvonalán, baleset miatt lépésben haladunk Erzsébet felé, valamint M2-es Dunakeszinél Pest felé útkarbantartás folyik, alakul a sor, Toma Boti üzente ezt nekünk, köszönjük szépen. Ezek a legfrissebbek. Egy röpke kis témával zárjuk a szerdát, ami történik most Csillával, az nekünk csak apropó, és nem is erről akarunk beszélni. Viszont témaindítónak érdekes maga a hír, ugye biztos mindenki olvasta, hallotta, hogy Csilla felmondott, vagy kapott egy fegyelmit, és felmondott ugye a TV2-nél, és ha minden igaz, akkor az M1-be megy, mert hogy ott vezet majd egy műsort, mennek találgatások, hogy mit, úgy néz ki, hogy a dalra szerződik át ugye jövő márciusban. Igen. És akartál, várom, ja, nem akartál. Csak annyit szerettem volna mondani, hogy és ennek kapcsán, az ügynek a kapcsán egyébként így átélhettem azt, hogy televízióban láttam, pontosan visszanéztem a felvételt, ahogy az ő kedves kollégája a kollegalitás non plus ultráját nyújtva becinkeli. Ja, azt Robi, az ember, aki gyakorlatilag éveken keresztül. De most már, hogy fölmondott? Igen, volt valami beszólás. De igazából ez nekünk csak egy kiinduló hír, mi nem Csillával és a köztévével, valamint a TV2-vel akarunk foglalkozni. De az indoklás érdekes, és szerintem sokan járhatnak hasonló cipőben. Ugye azt véleményezték itt különböző hírportálok, újságok, újságírók, hogy Csilla valószínűleg azért vált, mert hogy egész estés nagy show műsort szeretett volna, csak aztán érkezett Nóri, és Csillának az utolsó esélye is elszállt. Hogy erre voltak-e valójában ígéretek a TV2-től, hogy ő ilyet kap, vagy ebben csak ő reménykedett, ezt nem tudjuk. Viszont nyilván nagyon sokan vannak abban a helyzetben, amikor is a főnökük, ugye, és ezért jó témaindító nekünk ez a cikk, ígér valamit, még ha nem is biztos, hogy ez a TV2-nél így történt, és ezt nem is akarjuk eldönteni, ígér valamit, és hosszú-hosszú hónapokon keresztül, éveken keresztül hintáztatja az alkalmazottait. Legyen szó plusz szabadságról, legyen szó betegszabadságról, ami kivehető, de nem akarja odaadni, legyen szó fizetésemelésről, előléptetésről, bármilyen kiváltság megszerzéséről, és keresjük azon hallgatóinkat, akik nem azt mondom, hogy hasonló cipőben vannak, mert mi ezt az esetet nem ismerjük, de ebben a cipőben járnak, hogy a főnökük évek óta valamit el akar velük hitetni. Uh-huh. Vagy sikerül is, de nem váltja valóra, és mindig kifogásokat keres. Ez egy szörnyű állapot, nem? Hát, hogy főleg azért, hogyha már önmagadról is tudod, hogy te egyen följebb tudnál lépni. Minden ember életében eljön a pillanat, amikor azt mondja, hogy jó, az, amit csináltam, az oké, okay, mindent tudok, és tudom, hogy mehetnék előre a dologban. És oda mész a főnökhöz, hogy főnök, tudom, hogy üresedés van, szerintem én meg tudom csinálni, jó vagyok. És akkor a főnök azt mondja, hogy nagyon nagyszerű,
Viszont. Viszont te pótolhatatlan vagy a helyeden. Jaj, de utálom ezt a dumát. De utálom ezt a dumát. A mostani munkádat senki más nem tudja ugyanolyan színvonalon elvégezni, mint ahogy te most. Tényleg igazad van, tényleg meg tudnád csinálni. Abszolút járna neked is a szolgálati autó, szolgálati telefon és a fizu emelés, de hidd el, hogy nem engedhetlek el onnan, mert akkor összeomlik. Rád nem ott van szükség. Főzz egy kávét. Igen. És aztán vegyél föl valamit, hogy ne kopjon ki a térdet. Szóval férfi vagyok. Én nem voltam soha olyan típusú főnök, akinek mondjuk van, mint 50 beosztotja, 100 beosztotja, meg nem is akarok lenni, de hogyha ő valójában tudja, hogy nem emel mondjuk fizetést, és szerintem nagyon sok főnök hintáztatja az alkalmazottait, a beosztotjait, hogy de lesz, aztán nyilván soha nem lesz. Azért ígéri meg, hogy az illető ne váltson, ne menjen el a konkurenciához, ne menjen, vagy könnyebb azt mondani, hogy megkapod, mint hogy azt mondani valakinek, aki egyébként nem is biztos, hogy érdekel, meg azt se bánod, hogy elmegy, de mégis könnyebb azt mondani, hogy jó, oké, térjünk rá vissza 3 hét múlva, vagy 1 hónap múlva, mint azt mondani, hogy figyelj, nem. Ez van, ezek a lehetőségek, nem lesz fizetésem. Tehát, hogy miért hazudik a főnök? Ezt az indokot kellene megtalálni. Szerintem azért, hogy ne menjen el az alkalmazott, még akkor is, ha tudod, hogy te nem fogsz neki fizetésemelést adni, nem fogod előléptetni, de ha ő elmegy, mert egy másik cégnél megkapja ezt a lehetőséget, akkor neked ott üresedésed van. Ezért beülteted a hintába, hogy figyelj, még egy fél év hidd el, és akkor minden összeáll. És most nem állunk olyan jól, de. Igen. Sokszor nyilván kényszerűségből kell, nem? Tehát sokszor szerintem a főnök lehet, hogy tudja, hogy nem tudja teljesíteni, csak tényleg jó az alkalmazottja, nem akarja, hogy elmenjen, szereti, de akkor őszintébb lenne, ha megmondaná neki, figyelj, nem lesz plusz, nem tudom, jövedelem, igen, nem lesz fizetésemelés, nem tudod kivenni azt a szabadságot, amit ígérgetek neked, hogy mondjuk, mit tudom, 2 egybefüggő hetet akar egy alkalmazott, de mindig csak 1 hetet ad oda, mert utána vissza kell menni, és mondjuk 4 éve ígéri, hogy megkapja az egyben 2 hetet. Szerintem, de nincs lehetőség erre. Szerintem ez a hintáztatás, hogy nevezzük most így hintapolitikának, szerintem ez nagyon sok főnöknek a sajátja úgy, hogy igazából nincsen rá oka, tehát ki tudná fizetni mondjuk azt a pénzt, és ki tudná adni azt a szabadságot is, de látja azt, hogy kivel teheti meg, és kivel nem. Ő főnök, ő spórolni akar valamilyen formában, vagy azzal, hogy benn dolgoztat, és nem enged el, vagy pedig azzal, hogy nem adja meg azt a pénzt, amit kérsz. Csak olyankor ló ki a lóláb, amikor azt látod, hogy melletted párhuzamosan valaki meg megkapja azt a pénzt, amit egyébként te nem. És miért? Azért, mert te visszafogottabb vagy, nem vagy annyira rámenős, kicsit tutyimutyibb vagy, kicsit kevésbé tudsz kiállni a saját érdekeidért. Én tapasztaltam ezt, még jó régen, hosszú évekkel ezelőtt volt ilyen szituáció, hogy mindig járogattam, és akkor ugye magam kis csendes, ilyen nyugodt, ilyen jaj, jó, nem, kopogtatok, tessék, nem, jó, és már csuktam is be az ajtót, tehát én nem nagyon szeretek így alkudozni, meg... Jó, aki nem érti, János, nem. Igen, de csak azt nem érti, nem. De csak azt hiszem, hogy nem, menjen ki. Csak hogy lemoshatnám a kocsiját. Bocsánat, elnézést. Csak az autóját szeretném lemosni. És közben meg, velem párhuzamosan, valaki más meg, ugyanazzal azokkal, egyszerre, hogyha bement, elmondta, igen, megkapta, kijött, kész. De mi volt, kizavartak az előszobában, vagy be sem mertél menni? Nem, voltál az a típus, aki bement? Nem voltam, tudod, ez a nagyon rámenős. Az, aki pedig a pénzt megkapta, velem párhuzamosan, a fizetésemmel is megkapta, az pedig nagyon rámenős volt, nagyon keményen ki tudott állni a saját érdekét. Tehát abban a pillanatban ki is derült az, hogy valójában megvolt a pénz, valójában oda tudta volna adni a pénzt, csak látta, hogy kivel teheti meg, hogy nem. Én szerintem a leges legaljasabb dolog az, amikor nyilván ugye a legfontosabb szerintem egy munkahely nyilván, hogy az egyik legfontosabb dolog a pénz. Amikor a főnök pontosan tisztában van azzal, hogy nem fog tudni emelni, és elkezdi, annál szerintem nincs aljasabb, elkezdi hintáztatni, hogy tudod, most emiatt nem, de majd a jövő hónapban, elérkezik a jövő hónap, te megint bemész, felszívod magad. Ugye egy alkalmazottnak sokszor bemenni nem egy könnyű élethelyzet. Nem mindenki ez a típus, nem szeretsz konfrontálódni, alkatkérdése is nem nyomulsz, de kaptál egy látszólagos ígéretet. Bemész a munkahelyedre. Február. Azt mondja, hogy térjünk erre vissza tavasszal. Számolgatod a napokat, nézed a hónapokat, jön az április 1, megint bemész, már-már megalázkodva. Azt mondja, jó, emlékszem, igen, nyár végén, jó lesz a szám, meg lesz minden, térjünk erre vissza augusztusba. És tudja, hogy nem. És fél éven keresztül te mész 3 havonta, 2 havonta, és nem adja oda a fizetésem. És nekem nagyon sok barátom van, aki hasonló cipőben jár, és ezeket elmeséli, hogy döbbenten állok. És miért nem váltam? Nem tud váltani, mert nem biztos. Egyrészt azért nem vált, mert azt gondolja, hogy megkapja. Tehát óriási csapdahelyzet. Ugye? Ha vált, akkor ott előről kell kezdeni valami hasonló munkát, és akkor elveszít még plusz dolgot. És ugye ettől a hintáztatástól az van, hogy ha váltana, akkor nem kapná meg, de majd biztos most, mit tudom, februárban megkapja. És éveken keresztül eljátszák ezt velük, hogy oké, most igazad van, megígértem, nem? Na, de térjünk vissza 3 hónap múlva. És ezzel éveket nyer valaki. Azért az is szörnyű lehet, nem?
Hát ő 2 évet, van egy alkalmazott, az, aki mindent megcsinál fizetésemelés nélkül, a legjobb dolog. Hát és főnökként. Ugye azért itt nyilván a nagyfokú kiszolgáltatottság a következménye az, hogy nem mersz váltani elsősorban. Tehát egy idő után azért a hit meg a remény az ugye elfogy, tehát már átlátsz te is a főnökön és látod, hogy nem nagyon fog összejönni ez a dolog. Tehát nem fog igen. összejönni az a plusz 1 hét szabadság, nem fog összejönni az a plusz x 10 000 forint fizetés emelés, nem. De nem mersz váltani, mert félsz, hogyha váltasz, nem kapsz ilyen körülményeket, nem kapsz ugyanolyan körülményeket, nem lesz egy olyan kollektíva, nem lesz ugyanolyan a munka, nem lesz ugyanolyan a főnök, lehet, hogy rosszabb lesz. Igen, valaki írja, az érdekes egyébként cégvezetési szempontból, lehet, hogy ez egy hasznos dolog, amit csinálnak, és tanítják, hogy a beígért pénz mindig motiválóbb, mint a megkapott. Ez egy érdekes felvetés. Hát én hogyha valaki mondjuk ezt tudatosan csinálja, és ezt mondjuk tanulta, vagy ismeri ezt az eszközt, hogy ígérem neki, hogy hajtson, aztán valamikor megadom, hát de nyilván addig... Oké, de 2 évig nem. Nyilván tehát nem azt, igen, hogyha azt mondod, tehát úgy motiválsz pénzzel, bár egyébként a vezetés technikai elméletek szerint nem a pénz a jó motiváló egyébként, de ez egy másik történet, de ha úgy motiválsz, hogy na, akkor most megnézzük az e-havi eredményedet, és ha az jó, akkor megkapod a fizetésemelést, erre még azt mondom, hogy oké, de 2 évig ezt nem lehet. 2 éven keresztül ez nyilván nem megy. Igen, igen. Nálunk még 2008 van, azóta ígérik, hogy jövőre lesz emelés. Ezt Józsi küldte nekünk. Egy idő után feladod? Tehát van az a pont, ahol azt mondod, hogy már nem hiszed el, amit mond? Nyilván, igen. Ha egzisztenciálisan kiszolgáltatott vagy, akkor nem akarod feladni, mert hiszel abban, hogy az az ember, aki ígért valamit, az megadja neked. Tudod, nem? Mi a baj ezzel a 6 évig ígért fizetés emeléssel? Hogy 2 dolog romlik meg benne, de visszavonhatatlanul. Egyrészt a főnökbe vetett bizalmad, igen. Ugyanis becsapott téged, tehát 6 éve azt ígért, hogy 1 év múlva megkapod a fizetés emelést, egyrészt. Másrészt a saját önbecsülésed. Hogy én tényleg nem érdemlem meg, akkor biztos, hogy nem vagyok jó munkaerő. 6 éven keresztül ígérik. Tehát 2 dolgot a főnök ezzel az ígérgetéssel tönkretett. A saját hitelét és az alkalmazottjának az önbecsülését. Ennyi. Ezt érted el vele. Ezért mondom, hogy hosszú távon biztos, hogy nem húzza az embert az ígért fizetés. Hát akkor rögtön kiderül ugye, hogy igazából nem jó főnök az illető, mert ennek a hintapolitikának szerintem pont az a lényege, hogy ne derüljön ki igazából soha az, hogy tényleg hát hitegetett téged, hogy hazudott, vagy például az, de itt ki, hát van, amikor kiderül, van, amikor nem derül ki. Tehát, hogyha ha időnként ad valamennyit, nem annyit, amennyit egyébként te kértél, aha. De azt mondja, hogy apróbb, cseprőbb, kisebb juktatásokkal azért ő egyensúlyban tartja a dolgot, akkor azért szerintem lehet így játszadozni hónapokon, vagy akár éveken keresztül is. Viszont, ha például azt látod, hogy mondjuk a beígért pénz nem jön meg, de közben meg a cég tök jól prosperál, hogy van bevétel. Hát az még nyomasztó. Akkor meg azért, érted, igen. Ott már nincs mire fogni a dolgokat. Igen. Na nézzünk egy-két SMS-t, mert rengeteg jött már, ahogy elkezdtünk erről beszélni. Ugye a téma az, hogy kit mivel hintáztat a saját főnöke. Ki mit akar elhinni úgy, hogy valójában tudja, hogy ez már valószínűleg nem történik meg, de váltani nem tud, és még reménykedik. Egy-két dologban. Pontosan ez volt nálam is, amit emlegettetek. Ígéretek, nincs elég pénze most a cégnek, blablabla. 3 hete mondtam fel, és dolgozom új helyen, jóval több pénzért, nyugodtabb melóban. Ezt Zsé küldte nekünk. Egyébként leginkább egzisztenciálisan szorongatják a hallgatóinkat, ahogy látjuk az SMS-eket, tehát a legtöbb embert anyagilag tesznek hintába, és hitegetnek el különböző dolgokat. Igen. Akkor már értem, Jani, miért vásárol mindig leárazott cuccokat, és gyűjtögeti a pontokat. Emeljetek a fizetésén, Adrien. Küldte ezt nekünk. Ne. Fiúk, az én főnököm akkor a legkorrektebb. Jelentkezésnél elmondta, hogy Szabi betegállomány és fizuemelés nincs, nem is lesz, a mai napig megállja a helyét. Ennyi, de ez legalább tiszta. Hát igen. Az egy másik kérdés, hogy ezzel lehet egyetérteni, vagy se, de nem ígérget. Tehát megmondta, hogy nincs. Igen. Volt olyan munkahelyem, ahol sokáig nem emelték meg a fizetésem. Amikor bejelentettem, hogy távozom, akkor mondták, hogy duplájára emelik a pénzem, csak maradjak. Mondtam, hogy ezzel elkéstek már, írja Perec. Aha. Azért az is milyen kemény, hogy akkor ott jössz rá, hogy oké, hogy duplájára emelik, de akkor x évig téged konkrétan hülyének néztek. Igen, nem? Hogy van. Ami, tehát az egyik szemed sír, a másik nevet, ha mondjuk belemész egy ilyen alkuba, de ott jössz rá, hogy hülyére vettek. És Perec viszont tökös, hadd mondjam azt, hogy azt mondta, hogy dupla pénzért sem maradok. Tehát valakinek a dupla pénzt is megéred, akkor ő 5 évig hülyének nézett. Te is hagytad, vagy kellettél hozzá idézőjelesen, de nyilván hülyének néztek, igen. Jó a műsor, az én főnököm 5 éve hiteget, hogy bejelent. Az mi? Az mennyire kemény. Az mennyire kemény. Pár a munkahelyén minden évben a zseppénzt emelik, de minden hónapban valami indokkal levonja valami miatt. Aki rákérdez, hogy miért, annak 3 hét múlva megszűnik a munkaviszonya. Miért a zseppénzt emelik, hogy van kis juttatás zsebbe? Feketén? Valószínűleg azt jelenti, nem? Hogy te mondjuk jól dolgozzál plusz 30 zsebbe.
Ugye ez ilyesmi, igen, csak aztán levonják tőle. Sok ilyen malmoskodás van. Szóval én azt gondolom egyébként így visszatérve még erre a presztízsveszteség dologra, hogy szerintem ezek a főnökök, ezek nagyon-nagyon rossz főnökök. Tehát, hogy ők nem veszik észre azt, hogy gyakorlatilag ők főnökként, vezetőként mondanak csődöt azzal, hát, hogy gyakorlatilag hazudnak, és nem fogják föl ennek a dolognak a súlyát. Tehát hogy tudsz menni egy olyan vezető után, aki hónapokon, éveken keresztül hiteget téged, és aztán hát ez a baj, hogy nem ezt nézik, mert egy jó férnöknek pont ez az ismérve. Az, hogy nem lóg ki a lóláb, hogy nem derül ki rólad, hogy gyakorlatilag nem vagy egy szavahihető ember. Igen, van egy hallgatónk, halló, jó reggelt, András, hello. Jó reggelt, sziasztok. Na, mivel hiteget a főnököd, és mióta ez a legfontosabb? Na hát a főnököm kb. 2 éve hiteget engem, hogy menedzser leszek. Tényleg? Még ennél a cégnél vagy? Tehát ezt akár hallhatja is most? Ezt szerintem nem hallhatja, mert nem hallgatja a rádiót, de igen, még ennél a cégnél vagyok. Azonban már látok januárban. De viszont ugye ez úgy kezdődött kb. 2 évvel ezelőtt, hogy elkezdtem dolgozni, volt több különböző projektek, amiben részt vettem, és mindig megdicsért engem, hogy fú, nagyon jó, menedzser leszel. És ezekre mindig fél év után tértünk vissza, és most már kb. Ott tartunk, hogy menedzser, az biztos, hogy leszek, de valószínűleg 10 év múlva is lehet, hogy másik cégnél. Ezt mondja? Ezt mondja, igen, hogy látja bennem a potenciált, nagyon ügyes vagyok, de hát most ő nem tud emelni, de valószínűleg majd menedzser leszek, és ugye kb. Pont 1 évvel ezelőtt volt ilyen emelés, amiben 1,7%-os fizetés emelés kaptam. 1,7%-os fizetés emelés. Aha, atya úr. És 2 éve még azt mondta, hogy menedzser leszel, most már azt mondja, hogy 10 év múlva, és nem biztos, hogy itt. Aha. Így van. Elmondtad neki, hogy mit gondolsz róla, vagy nyilván nem vagy abban a helyzetben, hogy ezt megtehesd, nem? Hogy ez, tehát az ember nem mindig tud úgy beolvasni a főnökének, ahogy szeretne, mert tudja, hogy az milyen következményekkel jár, vagy járhat. Hát én mindig próbálom az udvariasságát én belül neki ezt mondani, hogy lehetséges, hogy mondjuk ez jobb lenne, hogyha ez hamarabb történne meg, de nem mindig érzem úgy, hogy ez úgy eljut a tudatáig, úgyhogy most megpróbálok váltani januárban, és egy másik cégnél viszont tényleg menedzser leszek, úgy néz ki. Aha. Az nem, hogy egy kicsit hadd fordítsa meg a sztorit, hogy legyen egy pici önvizsgálat benne. Ugye azt mondta X évvel ezelőtt, hogy te ott lehetsz menedzser jó fizetésén, most eltelt pár év, és azt mondja, hogy ugyan ott vagy, de nem vagy menedzser. Nem lehet, hogy a te teljesítményed leromlott? Nem lehet, hogy te mégse vagy alkalmas menedzsernek? Hát nem hiszem, mert ugye úgy volt, hogy nálunk többen kezdtünk így a szélszem. 4-en voltunk, most már csak 2-en vagyunk, és én keményen 2 ember munkát pluszba végzem már legalább 1 éve. Aha. És nem is panaszkodott a munkádra a főnök? Nem, soha nem panaszkodott. Jó, csak mondom, fordítok rajta egyet, hát ha van egy ilyen olvasat. Na de várjál, hogyha most téged előléptetnek menedzsernek, akkor már csak 1 szélszes maradna. És hogy meg akar 3 ember munkáját végezni. Tehát a cégnek rád, mint szélszes van szüksége. Bizony. Így van, de viszont aki itt marad, az 1 ember, őnek is ugye meg van ígérve, hogy majd menedzser lesz. Uh-huh. Na jó van, köszi, hogy elmondtad, kitartás. Akkor sok sikert az új munkahelyeden, András, jövőre. Rendben, köszönöm szépen. Ha menedzser lett, és megkaptad a fizetésem, és azért dobj egy SMS-t a főnöködre, hogy ha nála nem is, de máshol sikerült, ha egy a fel. És kösz, igazadból. Igen. Jó, rendben. Vagy egy ilyen szárcsot az új főnököm már, hogy itt igen. A menedzser van. Igen. Jó, rendben. András, köszi, hogy elmondtad. Ciao. Köszönöm szépen, sziasztok! Egy multicégnél dolgozom, apró pénzért minimálbére bejelentve, ha bármiért szólt, azt mondják, el lehet menni, akkor a munkanélküliség, hogy több százan vannak a helyedre, és rá vannak kényszerülve a rabszolgamunkára. Ha elmése biztos, hogy egyből találsz munkát, és az se jobb. Hát igen, tehát ez amitől a hideg ráz, ez el lehet menni, tudod. Nem lehetne 2-3 mondatban szépen elmondani. Hatan állnak a helyedre, című rohadt aljas demagóg duma. Egyébként még ha így is van nyilván, tehát ez a legkeményebb. Hát az erőhelyzetéből tényleg ilyen agresszíven, és letorkol a másikat, és megalázóan egy ilyet bedobni, és kész helyzetre állítani, és sarokba szorítani a másikat, ez a legaljasabb és legprimitívebb. Meg lehetne magyarázni 3 mondattal normálisan a dolgot. Igen, 8 éve dolgoztam egy helyen, 680 per óra bruttóba vettek fel, évekig könyörögtem, hogy emeljenek. A válasz a főnökömtől az, hogy ha túlórázom, akkor megoldjuk. Havi 260 óra felett jártam óraszámba, 2 évvel ezelőtt emeltek bruttó 720-ra, így átkerültem egy másik csoportba, most kevesebbet keresek 8000-re, váltani viszont nem tudok. Borzalmas így élni, és nem is nagyon hiszek a főnökömnek, írja nekünk egy hallgató. SMS-ben. Nagyon sok SMS jön egyébként, hogy kit hogy hintáztatnak. Sok helyen a fizú csúszik hónapokat, és ha kilépsz, akkor viszont bukod az egészet, azért nem tudnak kilépni.
Igen. Ha van esetleg egy menedzser, vagy egy olyan főnök típus, aki tanult vezetéstechnikát, vezetés elméletet, és be tud nekünk csörögni, és elmondaná, hogy milyennek a taktikája, és hogy kell jól megvezetni, milyen dumákkal lehet jól megvezetni az alkalmazottat, az is érdekelne minket. A másik oldal, hogy egy vezető, középvezető, menedzser, aki mondjuk tényleg ezt valamikor még tanulta, elmondja, hogy ha bejön egy fizetésemelést kérő alkalmazott, akkor milyen dumával tudod úgy meggyőzni, hogy emelni ne kelljen, viszont ott maradjon és lojális legyen. Mert ezt ugyanúgy tanítják, mint hogy te hogy tudsz bemenni, mondod, hogy és magadért kiállni. Ez egy tudatos tanult dolog? Persze. Hát nyilván szerintem ezt ez a fajta kommunikáció. Itthon kevésbé csinálják, Amerikában nagyon sok ilyen van, ahol vezetőket, középvezetőket oktatnak arra, és felkészítenek ilyen szituációra, hogy mit mondjál, hogy mondjál úgy nemet, hogy még az alkalmazott érezze azt, hogy egyébként te megbecsülöd, és neked fontos, és kicsit hálásan menjen ki az irodából úgy, hogy közben nem emeltél a fizetésen. Erre vannak különböző technikák. Persze. A magyar kurzusokon biztos nem azt tanítják, hogy el lehet menni. Nem, ez nem megy. A mai óra témája az el lehet menni. Igen, igen. Jó, várunk még SMS-eket, tartunk egy pici szünetet, jön néhány perc reklám, addig válogatunk az SMS-ek közül, és akkor jövünk még egy-kettővel, mert nagyon, nagyon érdekes SMS-ek vannak. 6:50, jövünk mindjárt a reklám után. 9 óra múlt, 41 perccel, vagyis 3:40 lesz 4 perc múlva. Igen. Ezt jól megmondtam. Arról beszélgetünk, hogy milyen az, amikor az embert a főnöke hitegeti hosszú-hosszú hónapokon, éveken keresztül, és hallgatóinkat kértük, hogy írjanak nekünk SMS-eket, hogy őket mivel hűíti a saját főnöke. Hát kiderült, hogy szabadság, pénz, juttatások, nyilván mindenkinek ez a legfontosabb. Dőlnek az SMS-ek, gyerekek, rengetegen szólnak hozzá a témához. Hónapokig késett a fizi után, túlórázni kellett, hajtottunk rendesen, lejött a nagyfőnök, összehívott mindenkit. Azt hittük, hogy megköszöni a munkánkat, ehelyett lecseszett minket, hogy amit csináltunk, az egyszerűen szar. Bocsánat, de így írt a hallgató. Felálltam és felmondtam, még ők akartak beperelni ledolgozásért, ezt Erika küldte nekünk. Hát gyerekek, hallva ezeket az SMS-eket, azt kell, hogy mondjam, nekünk van a legjobb munkahelyünk, megbecsüljük az embert, mindenki normálisan be van jelentve, nincsenek kétes pénzügyi dolgok, nem ígérgetnek fizuemelés, de van minden. Karácsonyi pénz, kafetéria, borzalmas hallani ezeket az SMS-eket. Kaptunk ilyet is, puszi, írja egy hallgató. Párom belső építész, 2 éve hitegeti a főnöke, hogy megkapja a projektek utáni 5%-ot. Ez most 6 millió. Efelett minden hónapban könyörögni kell, a minimál béres juttatásért is eléggé rombolja a motivációt. Ugye? Hogy akkor inkább ne tegye. Nem? Mondja meg, az egy tisztább helyzet. El tud dönteni, hogy maradsz, nem maradsz. Nekem apám a főnököm, és azt mondta, hogy ha fizetés emelés kell, szóljak. Már 4-szer szóltam, de eddig semmi. Milyen apád a főnököd, és nem a fizetés emelésre? Ha kell, szóljál, szólok. Jó, akkor szóljál legközelebb. Akkor felmondok, mint a fiam, vagy mint az alkalmazotta. Igen, a mi cívünk 10 éve veszteséges, írja valaki, ezzel is kell majd hozzáfűzni semmit, igen. A főnököm már márciusban tudta, hogy gajra megy a cég, ezért utána az utolsó extra munkákat is kisajtolta belőlünk augusztusig. Egyik napról a másikra mindenkinek felmondott, megnyugodván, hogy minden aktuális munkát megcsináltuk. Kirúgásunk után fizettek ki a 3 éve bent lévő túlórát. De rendes. De milyen élethelyzetek vannak, nem? És ilyenkor meg nem tudsz mit csinálni tényleg. Hát most hova? Ott hagyod a céget, akkor a bennmaradt pénzed ott marad. Sose látod többet. Én elégedett vagyok mindennel, és ingyeni szívesen dolgozom. Itt ül mellettem a főnököm, és hallgat benneteket. Ő is. Légy szíves, olvassátok be, Boki. Boki, korrekt. Igen, személyes vállalkozásban dolgozom, a főnök minden reggel, de tényleg minden reggel megígéri, hogy ma csak 5-ig kell bennmaradni, higgyétek el, minden este 7-ig kell maradni. Tehát ez is olyan, nem? Hogy ide után már úgyse is. De kicsit úgy mész be minden nap, hogy hát ha ma tényleg 5-kor elmeltünk. Igen. Nekem 3 év után akkor ígértek bruttó 10 000 forint fizuemelést, amikor én kértem, a szemembe röhögött a főnök, következő hónapban mondtam, hogy nem kaptam meg, ekkor azt mondja, hogy majd 3 hónap múlva kapom meg. 3 hónap letelt, megvártam, azt mondták, ja, ez csak egy javaslat volt, mert egy sokkal jobb helyen dolgozom, bruttó 10 000 forinttal. Szép napot, Bori. A végét nem teljesen értem, mindenesetre hintáztatták őt is. Igen. Nagyon irritáló a duma, hogy nem kötelező így dolgozni, írja valaki. Az. 2 évig ígérgette a főnököm a jutalékom, ennek már 4 éve, azóta bírósági végzésem van, hogy ki kell fizetnie, ennek ellenére sem teszi meg. Írja egy hallgatónk. Sziasztok, titeket hallgatva felvártorodtam, hogy fizetésemelést kérjek. Felhívtam a főnököm, felvette a telefont, és csak annyit mondott, felejtsd el. Igen. Amikor a főnök is minket hallgat, és igen, az alkalmazott is. De szép találkozás, igen.
Ági vagyok, pár éve fel akartam mondani, bementem a főnököz, aki azt mondta, hogy maradjak, mert jó lesz. Nem árulhatja el, de én kapom a karácsonyi bónuszt, de ez még titok. Ahogy ezt, hogy utálom. És nem kaptad meg, fogadjunk. A karipartin valóban Ági kapta, csak nem én. Összekevert minket. Kicsit se volt megalázó. Jól kicsíptem magam a partira. Úgy mészem meg. Hát a édesem, szegény. Szegény, nem? És kimondják a nevet, hogy Ági, csak azt mondják, hogy Kovács Ági, te meg nagy vagy. Horváth Ági, és elmegy melletted a kolléganőd. És, és itt megint mire gondolsz, hogy a főnöködnek fogalma nincs arról, hogy azt se tudja, ki vagy. Nem tudja, hogy ki vagy. Fogalma. Igen. Na jól van, hát nagyjából ilyen SMS-ekre számítottunk, igen. Szóval sok mindenkit hibáztat. Igen. A főnöke, vagyonőr vagyok, meg se szólalok, írja valaki. Igen, megértettük, tudjuk. Igen. Sziasztok, én vagyok a főnök, jól élek, aláírás Bálint. Aljas SMS, de lezárásnak mindenféleképpen jó, hogy egy kicsit oldjuk a dolgot. Mutatjuk a nap legjobb pillanatait, mivel is foglalkoztunk. Jani kora reggel visszatért a természetbe, visszatért a természethez, mint Russo, és hát elmondta, hogy hát vissza a természethez, ugye Russo. Ja. Elmondta, volt bocs, hogy nem ez egy régi sztori, valami, semmi, felejtsd el, picit. Itt van maradt egy weboldal? Ne, felejtsd, egy picit olvasott vagyok irodalomból, ne is törődj vele, hogy... Itt van maradt egy weboldal? Ne haragudj, hogy best of-ot konferálok, de közben kicsit megvillantom az irodalmi műveltségemet, és ne haragudj, hogy vannak hibáim, az egyik az olvasottságom. Tehát, hogy ne haragudj. Hihetetlen. Tényleg. És Karvajt látott az ő kertjében, megvitattuk, hogy valóban Karvaj volt-e, vagy más. Nem tudjuk, és ki mit látott a kertjében, már erről beszélgettünk kora reggel. Aztán kiderült, hogy nálatok egy gyakorlatilag egy átjáróház van. Szajkó Gerle. Illetve Feri vizsgálaton járt, volt olyan drága, hogy ezt nekünk elmondta. Szívesen. 40 fölött az ember egyre többször jár ilyen vizsgálatokra, vagy azért, mert kíváncsi, vagy azért, mert egyszerűen kell. Egy nem mindennapi herevizsgálatot végeztek rajta. Kisé váratlanul, és arról beszélgettünk, hogy ki milyen kellemetlen orvosi vizsgálaton vett már részt. Hát, mint kiderült, hallgatóinak is rengeteg élménye van, úgyhogy ezen pillanatokat most újra megmutatjuk. 6 perc van pontosan 10 óra. Hát, gyerekek, igen. Ez tényleg, ezek már amikor a 40-esek beszélgetnek. Van egy jó urológusom, és van egy olyan gastroenterológusom, te csodás keze van, ugye? Ez lesz. Hello Csabi, jó reggel. Jó reggelt. Azért én gondolkodom ilyenkor, hogy a hallgatók mennyire hálásak ezekért a témákért. Nagyon reggel. Nagyon. Láttad reggelizés közben, meg... De pont ezért jó ez a műsor, elmondom miért, mert olyan dolgokról beszélünk, amit egyébként mindenki átél. Vagy azért, mert tart tőle, és még nem volt neki, vagy már volt nőgyógyászati vizsgálaton, szűrésen, úgy, hogy medikusok nézték, urológusnál, szóval ez alapja, hogy mindenkit érint. Két dolog, vagy túl vagy rajta, vagy túl leszel rajta. Tehát, és ha nem voltál végighallgatott, lehet, hogy milyen, ha túl voltál rajta, kibeszélheted magad. Fel a kérdésben nem, mert én még előtte vagyok. Soha semmi. Az nagy baj, Csabi. Semmi, Csabi. 4 évesen, ha nem voltál még ezeken, most akkor... Most voltam üzemorvosnál, azt mondta, minden rendben. Meghallgattam a mellkasomat, és azt mondta, minden rendben. Csabi, hagyjál az üzemorvossal. Kérdezte, minden rendben van, mondtam, hogy igen. Tehát akkor... Minden rendben, világ, orvos beszélünk, mondta. Mehetünk tovább. Az üzemorvosok, most tisztelt a kivételnek, tehát azért... Szívhangból nem mondja már meg, hogy minden rendben van-e, nem? Sohajtson kérdő, minden, egyen maripent. Két maripen, meg egy kalmópirit vegyem be esténként. Na látod, nekem nem mondta, tehát nálam minden. Igen. Jó, hát örül, az a jó, örülj neki, persze. Én már mindenen túl vagyok. Rögzíts előre 4-5 kívánságot, és szaladj fel egy prostatamasszázsra, szerintem. Gyerekek, ha van jó úrú, ha kell jó urológus, arra vendégeim. Jó, Attiéd, az a jó. Tényleg egy nagy jó kérdezünk, arc. Ezek azok az újak, amik Balázsban is volt, akkor jöjj. De ott leszel? Jó arc. Én elmegyek veletek. Mondta, hogy fog érkezni. Az bizony, jó reggelt! Hello! Hello, szia Balázs, üdvözöllek benneteket! Hello, itt a Jani, Feri, Csabi, mindenki, hello! Nem írtad alá, ki vagy? Pali vagyok. Pali. Ugye arról beszélgettünk, hogy Jani látott Karvajt a kertjében, és aztán ugye megvitattuk, hogy ki mit látott már a saját kertjében, és kivel Ferit, mert ugye ő egy társasházban lakik, de az SMS nagyon jó, amit írtál, Pali, mert te annyit írtál, Feriéknél az erkélyen szalonka van. szerettük az SMS. Szalonka. Mint madár, ugye, és hát mint szalonna, úgyhogy te vagy a nap hallgatója, Pali. Nagyon szépen köszönöm szépen. Régóta vadásztál rá, vagy ez csak egy kósza SMS volt, és meg is nyerted vele? Hát vadásztam rá, de szoktam írogatni nektek, úgyhogy ez most egy nagyon jó volt. Köszönöm szépen még egyszer. Szellemes volt. Helyileg merre vagy? Kérlek szépen, Békés megye. Ez az, földim. Földi, így van. Jól van, küldjük neked az ajándékcsomót, gratulálunk, köszi, hogy minket hallgatsz, és köszi, hogy írtál. Ciao. Nagyon szépen köszönöm, sziasztok, hello. Hello.
Csavikám, remek zenék? Egyrészt folytatódik a klassz karácsonyjáték, Nyereményhegyek, majd mondom nem sokára a részleteket, és Karmelnek nagyjából másfél hónap kellett, hogy az Epicentrum lemeze bearanyozódjon, és erről játszom a klasslágert még egyszer című. Kinek? Karamell. Karamell, kérlek szépen. Ja. Gyerekek, az aranylemez az már nem érdem mennyi. 3000? 4500. Hát fölmondok egy CD-re egy adat. Hát te igen. Nem, nem, az hárman felmondjuk, tehát az aranylemez. Tehát az ma már nem érdem egy előadó. Jó, de akkor három felé mennek a jogdíjak, én ember nem megyek bele. Régen emlékeztem, hogy 100 000 volt az aranylemez? Ne, az nem volt soha annyi, az már platina volt. Vagy volt nem, az aranylemez? Nem, volt, 100 000 évvel ezelőtt, de volt, hogy 100 000 volt az aranylemez. Ez még a 70-es, 80-as években akkor volt. Sőt, tehát amikor mi elkezdtünk zenélni a 80-as évek végén, még akkor is 100 000 volt. 100 000 eladott. És elértétek? Hát akkor nem, de amikor 25 000 volt az aranylemez, 93-ban, akkor elértük. Szóval, hogy vitték le, 150, 25, 10, 5, most mennyi? 4? Most éppen 4. 4 darab? Lesz az is. Jó, de hát akkor minden sarkon volt egy lemezbolt, ma meg már alig tudsz lemezt venni valahol, és mégis megvették ennyien a Karamellét, úgyhogy gratula. Jól van, meghallgatjuk. Nem elfelejteni, hogy van egy fotópályázatunk, a morningshow.hu-n találtok minden részletet, feltölthettek fotókat, így készültök ki, idézőjelesen így készültök ti, ugye egy ilyen kis szójáték van a dologban. Az első helyezett 50 000 forintot nyer és morningshow ajándékcsomagot, a második, harmadik helyezett is morningshow ajándékcsomagot nyer. Cashbe, nem voucherbe. Így van. Morningshow.hu-ra felmentek, feltölthetitek a fotókat, lájkolhatjátok a többi fotót, tessék benevezni, lefotózni a nagyit, ahogy kömüves dekoltásba, fát díszít. Azért mindenek ma hat. A gyerek, ahogy gyúrja a tésztát, ahogy papa részegen fetreng, bármilyen kép jó nekünk, a lényeg, hogy azt kell megörökíteni, hogy készültök a karácsonyra. Nem? Ez egy jó kis fotópálya. Nagyon jó lesz, vicces lesz. Igen. Elemezgetjük. Ez nagyon jók voltam. Igen, elemezgetjük a fotókat, szemezgetünk majd belőle, morningshow.hu-n megtaláltok minden részletet. Csabi jön a kíváncsi műsorra, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Szevasztok! Ciao, ciao! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt mára a Morning Show. Morning Show! Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.